Halihó, srácok, lányok, sziasztok, sziasztok. Hát rég találkoztunk, és mint halljátok, a hangom is elment, úgyhogy ez egy nagyon érdekes stream lesz, de Benedek Molnár, köszönöm szépen a Goldmakot, nagyon szépen köszönöm a 10 000-es manát. Nagyon szépen köszönöm, pajtás, és a mai napon csak egy treasure boxot, de nagyon igyekszem kímélni a torkomat. Nem tudom, mi történt, nem csináltam semmit, nem ittam hideget, nem... Tegnap megfáztam egyébként valószínűleg a klíma miatt, de nem értem egyszerűen, hogy ez hogyan történt, hogy ennyire elment a hangom. Minden esetre egy gifted szubot kisorsolunk ma, úgyhogy amíg a Chaos kupát nézzük, amely sajnos elkezdődött, és én nem értem haza időben. Tulajdonképpen, úgyhogy már indítom is a treasure boxot. Srácok, illetve lányok, mely is a treasure box, úgyhogy lehet küldeni manákat, és akkor tudtok gifted szubot küldeni, nem. Tegnap volt a videós találkozó, az tegnap volt. Ott is kicsit fájt már a torkom, de ma teljesen elment, úgyhogy eszek még egy kis mézet közben, és utána pedig mindenféleképpen fogok egy kis izét enni. Strepsils-t. Viszont közben már megy a verseny amúgy. A Chaos kupa, ez ugye a Brawl Stars világbajnoksághoz köthető, és tulajdonképpen ezt úgy kell elképzelni, ezt a kupát, hogy ott vannak helyben a csapatok, és mindenki kap nehezítést. És nehezítéssel kell tulajdonképpen túlélni ezt az egészet. Úgyhogy nem tudom, hogy most milyen nehezítések vannak. Hard Rock Mine, Gem Grab, 87% az STMN eSports-ra szavazott, ugyanis az event.brawlstars.com-on tudtok szavazni, ahol én most gyorsan belépek, valamiért kidobott tulajdonképpen, és de jól néz ki ez a 3D-s mód. Látjuk-e vajon a nehezítéseket? Itt a két csapat, ott vannak a tagok, gondolom, nem tudom, hogy hogyan működik ezek a nehezítések. Láttam, hogy volt már forró krumpli, ahogy cserélgetni kellett, illetve hogy hang nélkül kellett játszaniuk, de amúgy az event.brawlstars.com-on szavazzatok, srácok, és lehet menő nyereményeket nyerni. Igen, angol közvetítés, és hol vannak a játékok? Nem tudom, hogy lehet, hogy nincsen játék tulajdonképpen. Mindjárt megnézem, hogy melyik van előbb. Tulajdonképpen nem tudom, milyen map lesz most. Itt valami egész nagy rendezvény van. Hagyjad már, és ez hol van? Ezt nagyon adom. És ez hol van ez a rendezvény? Ezt valaki tudja? Rafi, te ezt tudod, hogy ez most hol van? Ez a rendezvény? De amúgy nagyon le van maradva egyébként, úgyhogy inkább itt fogom nézni. És itt hozzáadom a hangot. Set 2. Nem tudom ez mit jelent. Jaj, folyamatosan imótozniuk kell. Oh my god, Danny Gamer köszi az 5000 manát. Szóval folyamatosan... mi nem... itt van, aha, itt tudunk szavazni. Itt a set 2, meg tudom nézni, az FIA nyerte meg az elsőt. De még nem tudom megnézni a nehézségeket, vagy az a nehezítéseket. Itt vagy mi fog jönni, itt látható, hogy miket lehet szerezni egyébként. Én itt tartok jelenleg. Viszont átrakták a Chaos kupás pint ide, és ez pedig a végére. Aminek örülök, már a Chaos kupás ez szerintem jobb. De hogy ezt még nem lehet normálisan kinagyítani, én ezt nem tudom. És így is még... Ja, de így jó. Így jó. És akkor szerintem... Aha. Péning a kisúlyukkal játszanak. A kisúlyukkal kell játszaniuk, ez nagyon komoly. És a következő játékmód az Hard Rock Mine lesz tulajdonképpen. De lehet, hogy egy másik fiókkal kell belépjek ahhoz, hogy normálisan tudjam nézni, de ezt mindjárt intézem nektek, srácok, csak hogy tudjam majd követni a dolgokat. A kisúlyukkal játszanak, látjátok? Nagyon komoly. Dreamhack. Jönköpingben van a helyszín, és az melyik országban van? Aha, az STM-en az a kis ujjukkal játszanak. Hát kapják is.
kapják, és azért szerintem elég jóval könnyebb volt a nehezítés. Ó, már! Köszönöm szépen a giftet subot! Köszönöm szépen a giftet subot, a tier 2-eset kerekesnek. A meccsek között pörgetünk majd, jó? Pörgetünk majd a meccsek között nem sokára. Nagyon szépen köszönöm. Márk, nagyon szuper vagy. Ez most visszajátszás, ugye? Ez most visszajátszás, addig nyomok egy kis mészt. Vettem egy újat, mert ez nem annyira szimpatikus, és lehagytam a kocsiba. Lehagytam a kocsiba. Ennyire szerencsétlen vagyok. Ennyire szerencsétlen vagyok. Egy kis időt kérek, srácok. Tőletek. Hát igen, azért kisúly játsz, ez nem olyan egyszerű. Svédországban van, köszönöm. Hát igen, az Finnországhoz közel van. Van egy olyan szuperszeres Finn. Nagyon, ez nagyon komoly pillanat. Jó, szerintem ez nagyon lesz. Most. Jó, szuper. Na, úgyhogy a mai nap igazából arról fog szólni, hogy ezt fogjuk nézni. Meg lehet még lesz egy kis másfajta stream is. Azt meglátjuk. Azt meglátjuk. Melyik csapatnak én az STML-re szavaztam őszintén. És látjátok, hogy live-ba van. A Brawl TV-be ezt lehetett követni. Milyen komoly. Milyen komoly. És amúgy srácok, gyertek át Trovóra, hogyha szeretnétek részt venni majd a nyereményjátékban, mert ingyen giftelt szobot lehet nyerni. Ingyen giftelt szobot lehet nyerni. Megnézem közben, hogy mi a szituáció. És meg is kaptam a nyereményeket. Nagyon menő. Nagyon-nagyon menő. És most ez egy új meccs? Vagy most mi történik, srácok? Ez már egy új meccs, Jézusom, srácok. Elnézést kérek, kicsit elkólicált a figyelmem. Maradjunk annyiban. Nézem közben, hogy miről lenne szó. Lépek be egy másik fiókomba. És akkor ott nézem, hogy mire meg hogyan lehet szavazni. De ezt most elég szépen az STM-en visszahozta a kis ujjakkal. Ami szerintem sokkal nehezebb egyébként, és itt a nehezítéstől is függ. Vagy ma, vagy holnap lesz Minecraft. Nem tudom, hogy még lehet-e szavazni. Nem tudom. Mindjárt megnézzük. Mindjárt megnézzük, srácok, lányok. Most lépek be. Másik fiókommal. De itt lehet szurkolni. A pirosra rányomok. Kapok pontot, gondolom én. Itt van aha. Kaptam egy kis pontot. Bár remélem amúgy, hogy bedobja itt a dolgokat. Én erre szavaztam az STML-re, mint láthatjátok. Tulajdonképpen. Jó. Húsz nézzük ki. Ja igen, ha elindul a következő csapatmeccs. Igen, vagy akkor én előre szavaztam. Még amikor nem voltam otthon. Akkor szavaztam. Akkor szavaztam tulajdonképpen. Na, egy pillanatot kérek, guys. Az e-mailben be kell jelentkezni. Úgyhogy most még tiszta vagy a kerekes. Gratulálok! Random volt a gift egyébként, Márk? Random volt, vagy direktben neki céloztad? Ott van, nagyon szuper. 1008, mi ezt a játékon belül lehet követni? Látjátok, 2000 ember nézi a játékon belül. A Brawl TV-ben, itt szurkolunk. Nézzétek, hogy szenved a srác. Nézzétek meg, hogy szenved a kis ujjal. Nézzétek meg, mennyire nehéz lehet így játszani. Így mennyire nehéz lehet konkrétan amúgy. Ez nagyon rossz egyébként. Amúgy az is nagyon rossz, hogy ennyire elment a random. Én nem oldibáltam meg semmi. Na nézem közben, hogy itt van-e bármiféle szavazás. Ki a kedvenc csapatom? Most mi történik? Nem, most másképp. Hogyha most jöttök fel az oldalra, akkor így néz ki. Mit tudom én, csapazunk valakire. Kedvenc csapatra. Jó választás, nagyon jó. Random szavazta az egyik tribe tagét, látjátok 0 ponton van. És most mi történik? Ennyit tudtam szavazni most. Jó. Ennyi. Jó, akkor most ez ennyi egyelőre. Aztán majd ha lesz még más szavazás, akkor szólok majd, hogy szavazzatok mindenféleképpen. Egy-egyes szett. Jajjá, még nincs vége. Még nincs vége.
Nagyon rossz az a méz. Nagyon rossz az a méz. Jézusom. Nem ettem még ennyire rossz mézet. Az a döntő szavazatom. Ó, de nekem olyan nem volt a nagy fiókomon. Vagy itt kellett volna lenni az elejétől kezdve. Valószínű. Nyugsipé. Márk. Nem random. Értem. Ha vége van ennek a szetnek, akkor nyom a pörgetésed, jó? Addig... Mert 2-es volt ez a kerékjár. Aha, 2. De várjuk, akkor vége van? Ez BO3? Kiesett az STM-en. Akkor a BO3. Igen, BO3. Vagy set 2. Mi? Itt ez le van maradva. BO3 vagy BO5 most, ezt nem értem. Mindjárt mondom, kire szavaztam. Nem biztos, hogy az a jó. Ja, értem. Akkor vége van a szetnek. Nagyon rossz, nem eszed többet. Az nagyon rossz. STMN, who do you want the first pick for free win agents to be? You got Tick, the man with no head right now. De nem, várj, mi van? Most bannolnak. Mi történik? Nem B3 van. Szia Vicus! Hali! Szia Vicus! Írják kérlek Facebookon, hogy ez a troll jó, csak hogy 100%-ig biztosak legyünk, és akkor adok modit. Igen, tea time, mindenki csak a kis ujjával játszhat, igen. Jó. A másikat meg, hogy folyamatosan imótozni kell? Nem, viszont elmegyek a Strepsilsért, meg megmosom a kezemet is. Fun favorite. In on the fun, and it is probable indeed good. Shot Draft Super Beach is where we are heading next. Well, it is an aggressive map as well. You do tend to see a fair amount of tanks coming in now, and I'm pretty sure that'll be amplified now that they are playing Tick also. He does have the walls down the side. You see Barley on this map occasionally, so it's not, anti-thrower, but Barley is a lot more equipped to slow people down, heal people up, do better damage at close range than Tick is. So, I mean, it's just the general brawler that is going to struggle. Yeah, and even then, Barley is very draft dependent, right? Depending on your opponent's comps, especially in brawler where you... Na, a másik nehezítés pedig az volt, hogy az a leghangosabb nézőtéri tag, az a leghangosabb nézőtéri ember választja, hogy milyen karaktere játszanak. Bár most a másik csapat azt mondta, hogy Tick, szóval lehet, hogy az ellenfél csapatából lehet választani. Na, itt vagyok, I'm back. Yeah, I think we're gonna have to see some of the same brawlers as earlier removed, some of those big counters to take, and I think it was a very... Ja, hogy két szettet kell nyerni, és egy szettnek lett csak vég. Ja, és minden szettben BO3 van. Aha! Értem, és akkor gondolom a nehezítés az marad. Okés. Nyeremény mit tud? A Trovón vagy a... Na, már meg is a meccs. Atya, Primóval hogy dobálja őket, és derébe lövi. És nem lövi be. Atya úristen, de megindultak. Atya úristen. Tehát amúgy csak kisúlyjal játszott a piros csapat. Piros csapat kisúlyjal játszik. Kék csapatnak pedig más választja az első brawlert. Aha, tehát az első szetben az STM eSports nyert. Mi ezt akkor nem egyértelmű? Igen, 2-1-re. A set 2-ben, és a set 1-et pedig nem látjuk. Szóval gondolom a set 1-ben pedig a másik csapat nyert, de ez mindjárt... Igen. Tehát itt van. A set 2-nél nem írta le, hogy mi lett az eredmény. De nyomok szavazásra, mert azért kapok pontot. Értem.
Szavazni event.brawlstars.com. Úristen, mi történik ott? És belövjetik. De nem, mert az a az enemy. Ez komoly volt. Ez nehéz volt. De szavaz, szurkolunk. Én azért a pirosra tudok szurkolni csak, és láthatjátok, hogy a kékre nem, mert én ugye a pirosra szavaztam, hogy ők fognak tovább jutni. Úgyhogy hajrá STM, hajrá. Úgy van, nyomjuk. Na, megindult a piros csapat, de a kék az nagyon jól visszahozta. Már fordítva. Kékek indultak meg, és a piros hozta vissza. Nagyon komoly volt. Trobon, subgift, de oda is van írva elvileg. Na hajrá, piros csapat. Nektek szurkolok. És 2700 most komolyan a Brawl TV-be ez megy. Amúgy ez nagyon komoly, bár szerintem így a játékosoktól veszik el amint az online nézőktől veszik el a lehetőséget. Aha. De nem is ez a game, mert véget ért gondolom. Mert 10 szekva hát és azért van csúszás egyébként. És belőtte az STM-en. Ó, akkor jók lőtték be, ez szuper. Nagyon szuper, szavazunk. Úgy van. Na igen, itt látható, az első szettet az FIA nyerte, 2-1-re, a másodikat az STM-en, és most az STM-nek van 1-0. Aha. A pinnelt kommentben van a link. Jövő héten már megint brawltak. Jaja. Úgy van, benne van. Nagyon szép defense az FIA-tól, bár én nem akarom, hogy defenseljenek. Már én a pirosoknak szurkolok. Szia puti! Szép volt? Na, de nem baj. És ők meg a kisúlyukkal játszanak. De most egész jól tolják. Aha. Nagyon szép volt a Daryl. Fal mögül. 98 HP. Pedig meg lehetett volna. Gyerünk, azt hiszem 1 pontot kapsz, ha így nyomogatod. Nem érjük meg. Inkább szavazni kell, és azért tudok a legtöbb pontot nyerni, hogyha szavaztok, és utána megszavazzatok, hogy ki nyer, és hogyha jóra szavaztok, akkor ugye ezzel nem is kell nézni, de kaptok egy csomó pontot. De most miért nem látom ezt a Brawl TV-be egyébként? Ránézek. Ez szép volt. Nem is ez a meccs megy. Akkor mi az a 2000 live? Én ezt nem értem. Annyian spectátelik az embereket? Őket? De nem ott vagy live 2200. Valakinek bedobja ezt? Ezt nem értem. Mennyi perces lesz a live, ameddig tart a verseny? Gyerünk srácok, lőjétek be. Nagyon szép, az megvan. Nagyon szép volt OG. Gyönyörű. Én a pirosodnak szurkolok, de az nem is azt jelenti, hogy őt fognak nyerni. Mert hát én nem vagyok annyira jó ebben a e-sportos dologban, meg hogy melyik csapat éppen melyik a jobb. Plán de nem, mert fölfele meg össze-vissza megy a nézőszám. És ezt meg is nyerte a kék csapat. No way. Ezt nagyon szépen visszahozták. Ja, az oldalról? Az sem rossz elképzelés, de szerintem, figyelj, megmondom, mennyien nézik ezt a live-ot YouTube-on. Twitch-en is megy, meg YouTube-on is megy. YouTube-on... mondom, mennyien nézik YouTube-on, 4000-en nézik. Twitch-en 36 000-en. 36 000-en nézik Twitch-en? Régen régen ilyen pár százan nézték Twitch-en. Gondolom most a játékbeli link az Twitch-re vezet. Gondolom. Az komoly. Komoly, 35 000-en nézik, de közben megy az utolsó mérkőzés, ami eldönt mindent, hogy melyik csapat jut tovább. Nagyon szép, hogy értek meg. De már jön a Primo. Gyerünk Primo. Tedd a dolgod. Boxtalab egy subgift van, tehát feliratkozás nyersz.
Imótok vannak benne, nem működik el a lassítás, ilyen menő cuccok vannak hozzá. Ez nagyon komoly. Ez nagyon-nagyon-nagyon komoly. 36k ember nézi Twitchen. Aha, igen, Pimo ugrik rá. Az meghalt sajnos. Jön a tick. 0-0 van ebben a setben. A Shelly az elég érdekes választás egyébként. Aha, látom, hogy a Brawl TV-nek vannak szerverei. Nagyon szép defense. És lehet, hogy csak a Svédországban lévő szerveren, meg az a régióban lévő szerveren lévő emberek nézhetik ezt. Az mondjuk érdekes. Aha, az nagyon szép volt. Ki fognak esni, ha nem csinál fél percig valamit egyébként. Holnap is live-olod? Holnap is lesz verseny, de holnap szerintem inkább a Brawl Stars-on belüli versenyt live-olom. Gyerünk srácok, 14 szek. Az Derry az nagyon jó, 9 szek. Még meg lehet. Még meg lehet. Jó, nagyon jó, 3, 2, 1, come on. Lejárt az idő. És lejárt az idő, és menet közben. Ne, pedig belőtt. Nem. Ez nagyon kemény volt. Ez nagyon kemény volt. No way. No, még csak most egy, nem, 2-1. Vége van. Vége van, 2-1. 2-1 az FWA-nak, ők jutottak tovább. Vége van. Ez nagyon komoly volt. Ez nagyon-nagyon komoly volt. Ez... Hát sajnálom. Pedig ez nagyon szép volt. Ez nagyon-nagyon szép volt. Kár érte. Kár érte. Na nézzenek oda. Milyen verseny lesz holnap? Valamilyen sportversenynek a döntője. Nem tudom pontosan. Nem tudom pontosan. Hát ez kemény volt. Na, akkor Márk itt vagy? Itt vagy, Márk? Na. Itt van-e Márk? Itt van-e Márk? Hát szép, Petya, lesz még meccs, nyugi. Lesz még meccs, nyugi. YouTube nézők, gyertek át, róla szeretnétek. Na, hányszor pörgessen meg, Márk? Hányszor pörgessen meg? Ez hányszor keverjen meg? Ők a kommentátorok. Most viszont érdemes nézni. Ez a végeredmény. Hát, rosszul szavaztam. Ilyenkor is kapsz pontot, de kevesebbet. Viszont akkor kezdjük a következő 4,5 percen belül. Akkor... Ne. Aha, Team Kézo és AC Milan Clash. Ez a következő. És én azt írtam, hogy az Zeta fogja megnyerni, de ők már kiestek. Jó, viszont azt mondta már, hogy egyet se pörgessek rajta, hanem így. Úgyhogy pörgetünk akkor Márknak egy finomat, mert subgiftelt. Úgyhogy egy pillanatot kérek szépen. Na, nézzük csak Márk mit kap. Nézzük csak Márk mit kap. Come on, come on, come on. Áj! Áj! A fene egyen meg, pedig ott azt nézd, mik voltak ott. Azt nézd, mik voltak ott. Nem baj már, köszönöm szépen, felírom. Felírom. Na. Nézzük itt a nyeremény, illetve a nehezítéseket látjuk-e. A nehezítéseket látjuk-e. Most fogják sorsolni, vagy ez így hogyan működik, mert pont lemaradtam, ugye.
Free Bruce-ért is megérte volna elmenni. Van Free Bruce. Na nézzük, őket még nem vágtuk. Aha, igen, a Team Kézo, ők a Team Kézo, és az AC Milan Clash. Aha, tehát 400 pontot kapunk, ha eltaláljuk. Én eddig ezt hiszem egyeset találtam el, vagy talán egyet. Talán egyet találtunk. Most lehet szavazni, igen, tehát hogy így néz ki. Én most itt erre szavazok. Pedig ők a kevésbé esélyesek a szavazati százalékuk alapján. Legalább egy biztos tovább jut. Itt már szavaztam, itt a másikon még nem szavaztam. Aha. Tea time, aha. Kisúlyak, nem. Kisúlyjal játszhatnak csak. Aha. Oké, és ők kisúlyjal játszhatnak. A Team Kézo. Puzzle time, az micsoda? No, actually, just the first time a player dies for each game on the side of AQM, they will have to solve a puzzle before going back. Micsoda, bármikor, amikor meghalnak először egy meccsben, egy puzzle-t meg kell oldaniuk. Mi a fene? Yeah, I've heard it's pretty easy, otherwise you are going to time out and your game's going to restart, so surely it can't be more than a 15-second thing, but that's still going to be a big hindrance to come in. Ez nagyon nehéz. Ez nagyon nehéz. Én az AQM-re szavaztam. Az AQM-re szavaztam. Na, ez a map lesz, Dueling Beatles Hot Zone. Itt láthatjátok a százalékokat. But let's see the predictions from you guys at home. 64% in favor of AQM. And our first map is going to be Dueling Beatles. Yeah, well, it's not even a map where you can avoid dying like 20 or knockout or something. Igen, ha nem halsz meg, akkor az jó lesz. To go down on hot zone unless it's a very passive game, 1% by 1% and it's decided by the timer. So I'm intrigued to see how quick they can get this puzzle done and get back in the game. Yeah, I can tell you guys, I saw Ark just earlier behind us that was so happy because the other challenge that would have... Na, oppa, kik ezek? Oh my god, itt van az event. Ez nem csak Brawl Stars-os, ez a Dreamhack, az egy rendezvény. És itt van a Brawl Stars döntő. Mi történik itt? Nyánkat. Yeah, it's tough unless you're playing against Tribe Gaming EU. Those guys really just couldn't handle. They just couldn't handle me earlier. Just free. Yeah, exactly. But we do have those new challenges now. Ark is gonna be No, playing. I would have absolutely loved to see it because there's really some good trash talk afterwards. Yeah, certainly so. Jaj, nagyon hatalmas az eredmény. Ez a puzzle is erre kíváncsi leszek, ezt hogyan oldják meg egyébként. Melyik team? Spanyolország. A Team Kézo. Így van, a Team Kézo. Let's go! Plusz pont. Na az ilyenekre figyelni kell, srácok, mert ez plusz pont, és nincs el sok időd. Nagyon szuper. Ez nagyon szuper. Reward unlocked. Jaj, nem akartam, jaj nem. Vissza. Jaj, ne, Néci, oké, köszi a nyereményeket, nagyon örülök neki. Nagyon örülök. 50 pontot ér. Akkor mi volt az a... Miért van 660 pontom a kis Karimon? De mint a 200-at adott volna, nem tudom. Yeah, I'd say so. It's a difficult one. We didn't see how ilyeneket dobáltunk. comes out of it, considering both the teams were playing it. So I'll be intrigued to see once the puzzle's done if they're going to make a massive comeback because they're able to play as they usually would, as opposed to having to 5k pont megvan, let's go. into an uncomfortable situation. Do you think it could be a strategy for AQM to try to, you know, almost sacrifice a player very early into the game when the stakes don't matter too much yet? Igen, vagy lehet, hogy kamikáznéznie kell. Az a jó ötlet, hogy utána ki tudja rakni a puzzle-t. So if you lose control for the start of the game, it's going to be really difficult to get it back for the rest of the game, especially if you're playing against something like a Sprout or something that can really keep control heavily.
Yeah, definitely. So, I mean, there could be some other strategies to go around. Maybe if you play as two, for example, you know, try to... Challenge-et mikor sem nem tudom, valószínűleg holnap. Valószínűleg holnap délután. Nincs mit, Gabika. Valószínűleg holnap mondom. Kíváncsi vagyok, ez a pázis, ez nagyon megkavarja a dolgokat, és mivel káosz challenge, és ezért a nehezítések azok... Drink tea using my pinky, it would just not work. The amount of times I just dropped it, man, it's hard. I don't know how you guys do it. Well, that's just how it is. It's just how it is. Teddy, we're born. Mindjárt nézem, meddig tart a challenge. Clearly just there. We have very strong pinky fingers, clearly. But yeah, AC Milan Clash. I saw the percentages there as well. They are up in terms. Hány éves kortól lehet jelentkezni? Hova? Ez a map. I'm pretty sure it was nearly 70%. Ó, még egy nap 17 óra. Yeah. I mean, you know, Team Kisso, they look pretty weak yesterday. You know, I don't want to be mean. It was tough, but they lost to the world Na, ott egy boni. Egy boni. A pirosaknak kell pázit kirakni, hogyha vesztenek, ha meghal az elsőjük. Aha. Aha, valaki meghalt. Mutassák már a pázőt. Aha, Warrior, már megbeszéljük, köszönöm szépen. 9 gembe kerül. És úristen, oda kell menniük kirakni? Mi a fene, ez nagyon nehéz. Aha, és bot játszik helyette. Mi az Isten? Ez nagyon rossz. Ez szegény ott szív. Nem tudom még Zsombor. Hát ez nagyon rossz. Mi a fene? Nem látjuk az eredményt. Hát ez nagyon komoly. Ez nagyon nehéz. Szegény, de ez nézd meg, hogy ott szegény srác, hát sem fogalma nincsen. Még mindig nem csinálja tudta meg a pázit. Úristen. Atya úristen. Na jó van, hát is így a piros csapat. De várjunk, a piros csapat vezet, akinek a pázit kell kirakni. Keddélben élve, hát holnap még meg tudom csinálni, holnap megcsináljuk. Hát ez nagyon nehéz, ez nagyon kicseszés. Gyerünk, Bonnie. Nagyon szép, és meg fogják így is nyerni. Jó, más csapat a kisujjával játszik egyébként. Úristen. Mutassák már meg, hogy mi az Istenen. Mi az Istenen. Szegény csat egy pázit nem bírt kirakni amúgy. Ez már a következő. Atya úristen. És megint pázit kell csinálni az első embernek, aki meghal. De hogy csak egynek kell összességében. Aha, keményen tolják, most jól tolják a kék csapat, nagyon visszatartja a másik csapatot egyébként. Az a Bonnie az nagyon tolja. Még nem haltak meg egyáltalán. Mennyire komoly! Mennyire komoly volt, úristen. Aha. Megint ugyanaz a srác megy. Megint ugyanaz a srác megy, nem hiszem el, szegény. Oké, megy oda a kamerás. Aha. Mecha-crow. Hogy rontott el ennyi időt? 6-os pázli. 6 darabos. Mi az Isten? Egy 6 darabos pázli. Hogy tartott ez ennyi ideig neki? Hogy tartott ez ennyi ideig?
hány ponton van, meccs után megnézem. De már a kiskarémat most kezdtem el egy 10 perc, és már ott is 660 ponton van. Igen, most a Team Kézo azt elhúzta most. Hát ezt nem hiszem. Szegény, hogy szerencsétlenkedett. Ja persze, rohadt nagy stressz lehet egyébként. Ez nagyon komoly, és oda kell szaladni. Jó, nagyon szép, a Bea nagyon tolja. Oké, és na most melyik, csak nehogy már megint ugyanaz a srác halljon meg. Amúgy nagyon tolják most. Aha, most... És én az AC Milánnak szurkolok, és nekik van a puzzle is egyébként. Oké, és most nem tudják húzni, mert ott van a Squeak. Nagyon szép. Az a baj, húzzák nagyon. Oké, de nem hal meg. Szegény srác már harmadjára is. Igen, a Chaos Print, azt meg láttam, hogy áttették, megcserélték. Megcserélték, ja. Holnap is viszont, ha nem is kommentálom, legalább nézni kéne a versenyt egyébként. Na most talán. Még addig nem haltam meg, ilyen pont azt mondják most a külföldi kommentátorok, hogy ha arra játszanak, hogy egyáltalán ne halljanak meg, és későn meghalnak, akkor az ott a későn nagyon, nagyon rossz lehet, mert a végjátékban ez adott meccsen belül. De még nem haltam meg egyszer se. Aha. Új. Most nagyon visszajöttek, na most halt meg a Bea. Viszont megöltek mindannyiukat. Aha. És meg is van Chaos kupás puzzle. Aha. És át is vette a vesztést a másik csapat sajnos. Ja, pont a puzzle alatt, ez pont elég arra, hogy... Miért nem megy ez Trovón? Hát ez nem tudom. Hát ez a puzzle, ez offos. Ez nagyon igazságtalan. Ez nagyon igazságtalan. It is going to hinder your mechanics, but you know, all the strategies and the team play is still going to be there, right? You'd expect so. And no. To play without the headset as well, so they can still communicate pretty flawlessly as well. Looks like Dance was showing him. Gyerünk, hát ez komoly. Hát ez... Jó, de amikor a másik csapat, ők már a kisúlyukkal játszottak, de most őket nem is mutatták egyébként. Ja, de ilyeneket nem fognak kiadni. Bár sima puzzle, ezt te is meg tudod csináltatni, ha elmész valahova. Egyébként. Ja, a Trovon. Hát igen, a Brawl csak a legnagyobb platformokon van ott. Szerintem bőven sok az is, hogyha Twitch-en tolják, meg YouTube-on. De hogy 31 000 nézik amúgy YouTube, vagy mi ez Twitch-en, az elég komoly. Azért az elég komoly. Maradjunk annyiba. Yeah, I just love how those challenges are so different that both teams need to employ different strategies to make it work. Obviously, mechanically, I mean, if you're cracked with your thumbs, you're at least be decent with your pinkies. At this level of play, you know, they get to still zone százalék, aha. Hát igen, a Squeak húzta be náluk a Team Case-on, és ezt most ők nyerték meg. De ugye 3 szettes, szóval még bármely csapat. Hát még mondjuk ha veszít a
AQM akkor kiesnek. Ne veszítsetek már, srácok, léci. Ne veszítsetek, köszi. De várnak, és a nehezítés az marad végig. Krisztián, köszönöm szépen a feliratkozást, a 3 hónapos. Amúgy igen, szerintem is igazságtalan. Készi, Krisztián. Köszi. Köszi, pajtás. Hát így most már Team kézzel fog nyerni Kabotix. De ezt honnan kéne tudnom, hogy mi a nehezítés és hogy mennyire lesz szivatós. De nagyon jól néznek ki ezek a 3D animációk. Ezek nagyon-nagyon jól néznek ki. Things quite simple, right? Go for brawlers where you don't need to suddenly press on the gadget or super in the middle of a fight. Maybe brawlers that don't have the most range, so you can try to auto-aim a little bit more rather than having to manually aim at a long range where your opponents have a lot of time to juke. So those are all gonna have to be taken into consideration on the side of TQ when it comes to the draft. Yeah, well, now you see Team Queso getting ready, starting drafting. Making sure, as you mentioned, they've got a pretty easy comp, you know, possibly some tanks. I'd love to see a Mortis counter out some throwers, but then again, you know, you're not going to do very well with your pinkies on Mortis. Yeah, it's definitely a tough brawler to play with your pinkies. Fans from TQ are nézzük csak. Eve and Janet. Nézzük csak. Byron, Boo, Surge, Daryl, Squeak, Poco. De várjál, ez Bounty. Ott vannak a bannok. 3-3 bann van. Ugye Gale, Janet, Eve. De ez erre a mapra van a ban, aha. Mi ez a Poco komp? Úristen, egymáshoz közel tolják. A Poco meghalt. Ja, azért akarják túlélni, mert ugye pázit kell kirakniuk. És Bounty-ba nagyon rossz. Úristen, Bounty-ba nagyon rossz lehet, mert ott még kirakja a pázit, megöletik többször. És utána meghalhatnak. Aha, most ott áll egy helyben a Ó, nagyon rossz. Ez nehéz. Ne, és a bot újra élet. Ne. És meghalt a bot, persze. De várjál, mindig vezetnek. Mi a fene? Mi a fene? Aha, a Bo az ezért jó ide. And the water in that position is going to be a really nice way through. He goes for it again, but he is getting absolutely melted once more. And the screeching solo comes in, it gets the takedown and closes it to a screeching solo-t hozott, ez komoly. Mi a fenem? Those taps from Motep are absolutely violent on the mid area of the map. Secures that elimination. Avi is able to go past the mine. Új. Oké, megnyerte az AQM. Úristen! De ez nagyon komoly. Az már nem a bot volt, Yeah, I love the bow pick, to be completely honest, because already in general, at times, if you forget about the bow mines, you will get stuck. But having to dodge them with your pinkies might be even tougher, as you will not be reacting as quickly as usual. On the other hand, we do see... az a Surge-ös, az nagyon kockázatos, de végig hílelte a Byron amúgy. Jaj, miért 15k. Szavazni event.brawlstars.com pinned comment. 1791 ponton van az oldalon, ha valaki érdekel, meg 665-ök is. Karin. Aha, meg mindig vezet, mondjuk még nem haltak meg, gondolom.
Fú, Ádám, nem tudom. Nem tudom. Amúgy srácok, már megy a nyári szünet mindenkinek, nem? Tehát holnap tudok délelőtt streamelni. Meghalt a Byron. For AQM, but the trades are on point from Motep. He does get tagged up quite heavily, has to fall back. He's going to be trying to defend his teammate while he has to solve the puzzle. Super him. He does it. He gets hit and he's going to be taken down as well. VT's in full slow and he's still left to take it as this puzzle is only about 2/3 complete. He's starting to click it together, but it might not even be right. It's not even fitting. And the six-piece puzzles are a real issue. Úristen, szegény. Szegény mit megszenved. Jó, akkor tudok streamelni, jól azért nagyon jó, szuper. Meg úgy rakítom a munkát, meg mindent, hogy izé jó legyen. Nagyon szép. De ki vezet? Kinek mennyi pontja van? És én megöltem. 1-1 van. Úristen. Playing with their pinky still, it's one of the harder matchups, but I think that AQM, they need to speed up on those puzzles. Igen, nagyon gyorsnak kéne lenniük a pázékkal. De mit csinál? Ja, direkt belekamikázízott a Surge. Just gets there, the roll comes in for Rafa, he's taking this opportunity and he wants to run away with it, he gets the 2. 7-0. With the 4 stars over his head, got the heals in his back. Actually he's using Screech and Solo, he's forgot himself that he's using Screech and Solo and he's shooting his teammate. Alright, not ideal, we'll see how this all works out. Motep's bot, I believe? Yeah, it is Motep's bot. No, come on. Get a kill in the process. We'll see how all of that works out, but it is 8 stars in favor of TQ. 1800 azt hiszem. Na 7 pont, come on. Az nagyon szép a Surge, double killet. Na gyerünk. És már is a piros vezet. Just yet, Blue Star giving the advantage to AQM for now. Aha, 40 szek. Ez most az AQM vezet, ez nagyon jó. És most már előnyük van, már nem kis súllyal játszanak. Az a derje. Hogy pörög? Hogy pörög? Már megvan a Chaos Pin neked, Rafi? Az oldalon? De hogy forog? Hát ez... Na ez most jó stratégia volt, hogy bekamikázézott. Oh my god, haste. Már hogy van meg? Ja, mert más versenyeket is néztetek én meg. Én meg nem néztem. We do see some sort of progression in the speed they've been doing the puzzles as well. It's been getting better and better, and they've been adjusting very nicely. Obviously on the side of TQ as well, they're trying their best. Pinkies are definitely... Ez mi az Isten volt? Szia Wizard, ciao ciao. Felejtve nyugi. Csak nem éltem otthon. Atya úristen. Ja, és ma apák napja van, úgyhogy ma dolgom volt napközben, úgyhogy stream után még megyek apához felköszönteni. Hát ez komoly volt. Ez nagyon komoly volt. És a bot killet egyet. Yeah, definitely so. I mean, you know, playing with Pinkies, it's just hard, man. I wouldn't be able to do nearly as well as they are. Looking at the elimination, only Alias is... Tudom, hogy nem ezért jöttél Wizard, csak szóltam. Csak szóltam. Besides him, it was all AQM in the set. Yeah, it really did look that way. I mean, they got a game just basically It's tea time. in the second game.
but they weren't able to continue on through that one. They did take it. AQM looked amazing whilst doing it as well, considering the broad gameplay. They'd be able to do Igen, apák napja van, yes. Yeah, I think so too. I mean, you know, figuring it out. Így van, apák napja van ma. Jó, nem ünnep, mi ez? Nem tudom, hogy mondják ezt, na. Na, hot potato haste. Kíváncsi, hogy na, itt hogy oldják meg. Na, itt hogy oldják meg a zakadályokat. Apud nem ma van ez ünnepé, és hát akkor pont véletlen. Mert a apák napja az ilyen, nem tudom, május, nem tudom, vagy június, nem tudom, hogy vasárnap, hogy van. Az mindig random. Na. Let's go. Igen, hogyan tudják megoldani ezt az egészet? Hát nehéz lesz. Hát nagyon nehéz lesz, ez biztos. Na nézzük. Nagyon táncikol a Team Kézó. Minek örülnek ennyire, minek örülnek ennyire. Timing the death perfectly to be able to get the jigsaw puzzle done quickly and get back into the game. It's just been, when you go down, just go and do it and we'll come back regardless, because we're able to play with our thumbs or, you know, index fingers. Ja, jövő hét szombat voltak. És én meg rendezvényen leszek már megint. Spike, Gale and Ems, Daryl, Bull and Janet. So nem hiszem el. Nem hiszem el. Na nézzük. Rico, Lola, és ott egy Bibit látunk, egy Colettet, meg egy Bót. Érdekes. Érdekes. Chaos mód, igen. Ez azt jelenti, hogy van nehezítés mind a két csapatnak. A kék csapat a kisúlyával játszik, a piros csapatnál pedig az első, aki meghal, egy pázit kell kiraknia. Ja, megint nem tudok szíválni, hát igen, ez igen sajnos. Ott a puzzle, ott a puzzle. Ez milyen gyors volt, Jézusom. Mennyire lehet felesben a kérdés? Hát igen, kérdéses. Már 2v3 és kisúlya játszik a másik csapat. Most már meghalt valaki, most már előnyben van az AC. Világ Clash. De vicces ez a kupa, pont ezért streamelem. Nagyon nyomja a Colette. Viszont nagyon megindult a kék csapat. Nagyon komolyan tolta a Rico, elnyomta az ultit, Bó is a defenzem. Nem, Márkó, nem voltam sajnos, de holnap feladom. Holnap feladom, most van egy csomó, még egy pár emberrel lehet beszélnem kell. Mindenkitől meg tudok mindent utána feladom, mert ki van készítve, csak nem volt időm sajnos, ne haragudj. De már össze van rakva, ide vannak elrakva, nem mutatom meg, mert rajta vannak a címek. Mi történik ott a széfen? Mi történik ott a széfen? 9%, 4%, 2%. Ja, hát ez a kék széfe volt, ja, lol, azt láttuk. Amúgy kis nagyon nehéz lehet játszani. Miért nem az van, hogy cserélgetik a nehezítéseket? Hogy végig ugyanaz van, ez nagyon érdekes szerintem. Nem? Nem lenne az, hogy legalább szettenként cseréljék. Legalább szettenként cseréljék. Nem értem, hogy ez... Ez miért így kellett egyébként. Ja, mert hosszú lenne. Végül is ez is egy indok. Ez is egy indok. Na, meghalt már valaki? Nem, még nem haltak meg. Amúgy a Primo az olyan durva, hogy lerabolja a falat. Medirált pontokat szerezni nem tudom amúgy.
A Rico az ott van hátul. 50%. Nevertheless, still in favor of AQM. Don't think a single player has gone down yet. Az AQM-nél még nem halt meg senki. But look at the damage pouring down onto that safe. Motep surely will get shut down. Akad, gyerünk. To solve the puzzle, but I think damage might have been already done. It's only 5% left on their save, but look at that final push from Team Kesso. They might just turn things around. 5% hiányzik. Yeah, I completely forgot about the puzzle this time as well. Javi can't quite finish it off though, and I can't see the right hand side, but I think LSSJ fell down too. Aha, a Colette, nagyon szép volt. 1800 ponton van. És tovább jutott az AQM, nagyon jó, let's go! Megkapom a pontokat. Nagyon szép, itt vannak a nyeremények. It's just unbelievable, Trav, that every single match of the quarterfinals went all the way to a third and final set. Ez nagyon komoly volt. 2-0-ra szétszett. 2 lett ez, de is tovább jutottak, ha jól értem. Én is nekik szurkoltam ebben a szetben most. Szép volt. Hozok egy tuti juice, nem hideget most. First round in a tournament, it's not just, you know, that they won't get as much prize pool or that they don't get the bragging rights. It's also that they want to play, right? They travel, they go a long way to make it here. They want to have as much playtime as they get. This is the perfect opportunity to just extend that further. Aha. Mennyi pontot kaptam most így? Let's go, megkaptam egy pint. Ezt a pin nagyon jó. Nagyon jó. 2200 ponton van, ami azt jelenti, hogy ez mind megvan itt, mind. Ez 2200, nagyon jó. És utána 3000-nél van ez, 4000-nél a káosz. De és hol van az a... Ez tetszik amúgy nekem, ez tetszik meg a káosz kupás. Úristen, itt másik csapat nyert, a 4-ből az első, amit megnyertem. Itt is, most ez fog kiderülni. Aha. 2 középdöntő és a döntő. De menő. De miért az a sapka van rajta, ez csalás? Yeah, I believe we actually have some giveaways coming onto stage with Banks now. We'll go over there. Good luck in the crowd, because there's some nice swag. Na, dobálják a cuccokat. Yes, of course I've got some giveaways on me right now, but it's worth mentioning some of the games that we've had so far, because AC Milan Clash, GG's to them for completing that, because I have to say, it's quite difficult to have a physical disadvantage while playing this game, like having to play with your pinkies, but they actually had to physically leave their iPads and run into the middle of the stage, complete a puzzle, which took about 30 seconds, let's say roughly, and then return to the game. That is a lot harder, I think, than having to use your pinkies. But let us know and tag brawl_esports if you want to voice your opinion, because I think that was a lot harder. So GG's to AC Milan Clash. I think it's almost a double win for them. But as you can see, I'm surrounded by hands raising in the air because they can obviously see. What's this guy's name again? Bruce. Oh, sorry, I can't hear you. One more time? That's what I'm talking about. Whoa, that was close, wasn't it? Let's go back into the middle. Okay, we've got a few Bruces to give away today. Don't worry, we're here for 3 days as well, so if you're also here tomorrow, we're going to have more of these to give away. You're looking like you're at the edge of your seat, like you're ready. Do you want to throw it? Do you want to throw it again? Yeah, you do, Rebecca. Come over here. You can throw it. Here we go. Get ready. No one's allowed on their chairs. I'm watching you all. Rebecca, you can throw that into the crowd in 3, in 2, in 1. Go for it. There we go. Please don't fight. Please don't fight. We have plenty of time and plenty of giveaways to do throughout the day. God, there you go. Ooh, there's another one. De ez kemény. Amúgy ebben az a rossz, hogy ez olyan nem rossz, azért jó is, meg a rossz is, hogy olyan dolgot dobálnak ki, mert nem lehet venni.
matches will be the semi-finals. We Jaj, are bocsi, maintaining the fiztem best of egyet. best of three format throughout this tournament, throughout the Chaos Cup. But it's also worth noting that these challenges Ajajajaj, that our szavazzunk. players are going to have to adhere to, that our teams are going to have to Az suffer eszkére megy mennyi in these szavazat, matches. úristen. They all get harder from this moment on. Dániel, The amit challenges szeretnél. get more difficult, so make sure you have your eyes peeled on the screens for what is to come, because it really Már is csak a going to szavaztok, be kaptok amazing. 50 pontot. And I think that we are ready to throw over to the No. casting desk as well. Trav, what's going on over there, mate? Yeah, well, I'm joined here with Ark. Some great games today. We're moving on to the semi-finals. Ah! Any thoughts on those, Ark? Yeah, that is a solid point. I really enjoyed that game as well. Some really solid plays from AC Milan Clash in that last Hello, one. Batont. And it's nice to see them move forward finally. Megiszem ezt a Yeah, I like that too. The Freewood Agents game was absolutely explosive. I like to see how they kind of even the playing field with the handicaps. They doubled up, and even with the handicap, doubled up, they managed to win. Yeah, yeah, I like that as well. It is going to be Tribe versus SK up next in this first semi-final, however, though, so I'm looking forward to this one. I'm looking forward to see what handicaps they have as well. We have the teams ready on the stage. Let's bring them in. Tribe Gaming versus SK Gaming. And here we go. Úristen. Yeah. Hát persze, hogy akkor megyek el WC-re, én ezt nem hiszem el. Hát persze, hogy akkor megyek el WC-re, Jézusom. De sikerült. De sikerült, úristen. Like I've already mentioned, Hajrá, Tribe! challenges are tougher. They are much more difficult. So it's going to definitely spice things up across the semi-finals and the finals. Tom, I'm coming back to you. Let's hope it's not jumping jacks again, yeah, mate? Here we go. Take Amazing. your pick. Oh. +1 fun. Can you please take us through what +1 fun is, Ark? Na? Yes, certainly. An audience member joins the team as the full Mi valaki közönségtől? person controls the movement and the other aims and uses the gadgets. Ooh, that's gonna be Micsoda! spicy. We'll see who joins us on LOL! stage. And here we go, SK Gaming. Can you pick your challenge for today? For the semi-final. First semi-final is upside down. Fejjel Oh lefelé. dear, I think you can already guess what that is, but Trav, can you take us through what upside down is, please? No way. You're going to be rotation locking your device and playing the game upside down, movement and shooting at the top, and you're going to be completely flipped over as well. Atya úristen, ezek nagyon rosszak. That is awful. That's just saying sorry. That is terrible. I feel for them. Good luck for SK, and even now, like they're slowly realizing the ramifications of such a thing. Atya úristen. Tribe isn't the best either. They're going to have an audience member joining them up on the stage and playing 50-50 movement and shooting. So I'll sort that out, don't you worry. I'm going to make sure that we have an audience member joining Tribe Gaming EU on the stage. I have to say, in that break where I was chatting for a bit and I said a physical disadvantage isn't really as difficult as running away from your location in order to create a puzzle. Having your device upside down might be the one that takes the biscuit on that one. Right, Okay, let's Shafi. get an audience member, and I think that we already know who should be the best audience member to come out here and to join Tribe Gaming EU as the 4th member. He's travelled all the way down here, and I cannot wait for him to come up. Ready, set. Do you want to join me on the stage? Let's go! Ready, set is joining us on the stage. Here we go. Go and join Tribe Gaming EU as the 4th member. Here we go. Back to you guys on the desk. Ready, set is joining the Brits. De ez csalás amúgy, hogy ki lesz az... Oh my god, Goldmark! Köszönöm szépen, tényleg nem adta meg a Goldmarkot annak, aki beküldte a streamelni. Nagyon szépen köszönöm. Hol van Dániel? Benedek, köszönöm szépen. Ja, de Benedek már volt Goldmarkja, nézd, azt random beküld még egyet. Hát köszönöm szépen. Aha. Nézzük csak. Knockout. Hát fejjel lefelé ez nagyon rossz lesz. Szerinted melyik rosszabb? Fejjel lefelé vagy hogy valaki ketten játszanak? 74% of you think SK Gaming is going to succeed, and they've been on a
Mi a nyeremény amúgy? Úristen, meg most már kinyithatjuk. Jó vannak, köszi. Jó. Fejjel fele kell játszani, de most ez a kettő közül gondoltam. Ez olyan, mint egy play, csak ez jó. It's just been so good so far, and let's hope that continues through these semi-finals and also the finals as well, because the matches have just been so close, and you'd expect, you know, with a couple of hindrances, they're not going to be the exact same difficulty, are they? So see the games go this far is really exciting. Well, again, it is getting very, very tense on the stage. As, yeah, this is going to be a tricky one for both sides, of course. Ready set, going to be doing his best to help out Drage, it seems, this first draft. And again, just remind everyone of what he will be doing, and he'll be acting as the fourth player, controlling the... Oh my god, köszönöm szépen a 9000 manát, Irovling. Nagyon szépen, meg a Goldmakot is még egyszer köszönöm. Köszi pajtás, nagyon szuper vagy. Köszönöm szépen. Ez nagyon komoly volt. Hát itt most szerintem is rosszabb amúgy fejlefele, mert ez az egész csapatra vonatkozik, a másik meg csak egy tagra, és ott nálunk van 2 darab teljes értékű ember, és egy, akinek nehezebb. Kíváncsi vagyok, mi fognak hozni, aki ketten játszanak. I cannot wait to see this one. I really can't. I feel like the SK handicap here is going to be placing them very thoroughly out of their comfort zone. I actually really want to know who's actually got their device upside down so we can see if it's really noticeable whilst playing. I'd imagine Ja, csak egy embernek kell feje lefele. Ja, lol. Jó, csak egy embernek kell. Micsoda, nem az egész csapatnak? Mi? Oh my god, Seres Bálintépő, köszönöm 4000 monát. Nagyon szép, aha, Byron. Squeak and Eve és Rico, Janet és Bell. So the question I have straight away is like, which of those brawlers do you think is going to be the player on the upside down screen? Because honestly, they're all very high skill cap. Janet in midair, it's going to be a tough one, right? To be able to navigate, to control. It's not the easiest of... Ja, igen, én nagyjából egyelő viszont, ja. Például a kisúlyás, az mindegyikre vonatkozott. Well, I'd say it's Janet, just because, you know, she's got quite a wide spread on her shots, especially at close range and further along the range as well. It's still very wide in comparison to Rico and Bell. It's really, really difficult to oh my god, Botont köszönöm szépen az 5000 manát. Nagyon szépen köszi. És sok sikert a Treasure Boxhoz. Kíváncsi vagyok. Ez már ugye a középdöntő egyébként, srácok. Gyerünk Tribe, gyerünk SK. Aha. A Drage el vannak ketten. Top nem bírt elugrani. De az az ultije. Mi történik? Nem értem, mi történik. Well, who's upside down? Is it Guille? Is it Semantic? I'm not sure. Guille seems to be moving pretty flawlessly, whereas I think it's Drage and Ready set together. So how they've even got a foot in this one, I'm not sure. Dragey sets! It's Dragey sets, Trav. We've got to call it how it is. Érdekes, hogy a pro játékos mozog, és a játékos, aki feljött a színpadra, ő meglő. Yeah, he's marked up. Ready set needs to start hitting these shots now. Otherwise it could all be over. He does connect that one and he connects another one as well. Gets the super, throws it in. Guille tags you with it. Nagyon szép! Nagyon szép és gyönyörűséges. Levi, köszönöm az 1700 manát.
Ki van fej lefele amúgy az SK-nél? Nem is látni. Splash comes in from Yoshi. They get it down. KAVGX over the right hand side trying to contest Dragiset. It's Semantic who is upside down. Aha. Confirm as well the takedown. Aha, Symantec van feje lefele. Was exactly as we thought. Kiyu was not the one performing upside down, so keep an eye on Semantic. He's the one. Aha, Symantec a be van feje lefele. With an upside down screen, surely just take a bit of an easier brawler that you can just, you know, completely spam the lane with, not take much skill whatsoever. Which is why I'm sure Drage is on the squeak and not switching with one of his other brawlers. Just spam the lane and just sit there. Chaos screwing through, finding those angles, but Yoshi would have time to heal. Does tank a shot on the way, so that will reset things out as Gie takes this. Ó, Gila nagyon szép. És megint felszáll, de 2v1 van. Hát, nagyon szép volt. Az a srác prójátékos egyébként? Nem, sajnos még botom, még mindig hátra van a szóbelim. Mindig hátra van a szóbelim. Ha plusz egy ember és feje lefele ember a imót. Na, 1-0 a Tribe-nak. 1-0. 1-0, gyerünk. Come on, come on. Chaos though, forced back and again, Semantic is playing the game upside down, so Fejre fel játszik, hát ez igen, elég komoly. Nagyon komoly. Hát, de kapják a Tribe-osok most. Ó, de és meg mi, hogy élték túl ennyien? Jézusom, milyen kevés HP-val. Mi a fene? Petyosz! Köszönöm szépen a giftelt szobot. Köszönöm szépen, amikor vége van a setnek, akkor megpörgetjük. A tier 2-eset ráadásul. Kösz szépen, pajtás. Nagyon kapja az SK. Nagyon, nagyon, nagyon kapja. Ready set, quickly popping that residue off the start over on Drage's brawler. Throws it quite high up though, I'm not sure about that one. Super's going to be thrown out as well, no connections made, so no slows along with it also. But he is very far back in spawn considering he's playing against two players. Igen, ott misszelve lett az ulti, de hát basszus fejjel lefele játszik. Ezt még nem tudom eltüntetni egyébként ezt. Nem értem, nem tudom eltüntetni. 2861 ponton van. Ignácnak giftelte a Petyosz. Ignácnak giftelte. Köszönöm szépen. Most jött meg az értesítés. Köszi szépen. Gila meghal. Ó, meghaltom. Oj, megint 2v1. Mi az Isten? Ez nagyon komoly. És ráadásul Tribe-os zászlója van. Dragiset. Hogy örül a srác amúgy? Hogy örül a srác? Can SK start to maybe, in this next set think through that draft a little bit differently, how can they maybe put something more manageable when obviously now he realizes the challenge that is before him. Yeah, Bella's not the best pick. Ready set will be moving down the line now as well. So now he's got Tommy set. Hát jobb kétszer feltétlenül van a youtuber. I can go with that. Yeah, I can absolutely go with that for sure. But you gotta hand it to him. This is his moment. Imagine if the story of the day is that Ready Set is carrying you into the grand final draft. Hát ilyen 30 000 körül volt tavaly neki. Inkább felmegyek Twitch és megnézem, hogy mennyi. Atya úristen. És a legtöbbet a Squeaks sebzett. Én nézem Twitter. Nem, azt sejtőzik. Nem értem. Nem értem, hogyan működik.
Yeah, it'll be a bit of a long process, but maybe they will switch along because you can just unrotate lock the screen and let someone else do it as well. Mennyi But I'm kupája not van. sure. There we see SK Gaming. Sajnos, nem mindegy. Azért, ha tavaly augusztusban volt 27 000 kupája, akkor nem lehet olyan rossz. I think that's a fair assessment, yeah. No wonder. Ja, akkor valószínűleg az SK hozta volna. Bár én a Tribe-ot jobban szeretem, de valószínűleg akkor lehoztad. Nagyon megszívták szegények egyébként. This is a map where, a brawler like Rosa for SK could be quite that to help them out in this current situation. Of course, De köszi, a risky Rafi. one to consider. You gotta look Szia, out Scammert. for the third and final pick in the coin toss. It works out that way. Crash Test Daria. Help them considerably on this map. Yeah, well, here they are, SK Gaming. You can kind of see if you use your camera at the bottom that is iPad is. Anya, ne hívjál telefonon, el fog menni, mondtam. Apához. Botok, nagyon szépen köszönöm a 800-as manádat. Rolandnak az 1800-as után nem tudom, megköszöntem el. Ezzel megint kaptam plusz pontot. A kiskarimon 2000 plusz ponton van. És most Tribe-ba Tommal fog játszani. Miért kapunk ennyi nyereményt? Micsoda? Miért kaptam ezt meg? Hogy van 3400 pontom? De nem nyertem még meg a Tribe. Nagyon adom. Hát kapunk ingyen pint, srácok. Mindjárt nézzétek, mindjárt megvan a Chaos kupás pin, meg mindjárt megvan a... Nagyon jó. Meg lesz 5000-ért. Meg lesz 5000-ért. Meg lesz. Petyóz, köszönöm szépen még egy tier giftet. Let's go. Ja, ne vártunk, átváltok. Na, és most Tom lesz az, aki a ready settel játszik. Sokat kapok, ha eltem a kérdést. Az nagyon jó. Az nagyon-nagyon jó. Ki játszik most fejjel lefele? Úristen! Spike! Szimantek meg. Jézusom! Jézusom! Nagyon szép. 600-at kapok? Tudom, és ez elég könnyű kérdés volt egyébként. Ez elég könnyű kérdés volt. Ha nem talál már, akkor 200, általam 600. Úristen, az nagyon jó, akkor azt egy nap alatt be lehet. Akkor ma behúzzuk, srácok. Ma behúzzuk a legjobb pint. Úristen, ez nagyon rossz lehet egyébként tényleg fejjel lefele játszani. Nézzétek meg, mennyire rossz alattam, nézzétek meg. És 1-0-ra megy ugye a Tribe. Mert nyomunk egy ilyet, ezzel kapok. Kemény. Várjál. 5 pontot, no, nem is 1 pontot, 5 pontot ad. Akkor megéri. A World Finals-os pin a legjobb, igen. Igen. Na nézzük csak. Nem tudom. Nem tudom, nem állított át. De oda lerakta az ultit magának. Ott van alatta. Ja, jól nyomja a Tribe. Hát de nagyon nagy elveszt, Na. Nagyon nagy hátrányban van. Hát behánynál, így kéne játszanod, amúgy. Ja, a Chaos Pin nem animált sajnos. Azt, hogy most nem animált, ez nem is jelenti az, hogy nem lesz animált. Mert az összes pint animálja a Brawl Stars. Ja, várj, most 1-1 van, nem is a Tribe vezet? Aha. Nézzük csak. Yoshi megy. Yoshit nem ismerem. A ID meg fog halni. Ez belőle az SK. Ez megvan az SK-nek. Ez megvan az SK-nek. Na. Nagyon szép. Az preautos pillanatban valakinek megvan egyébként. Yoshi lett felhelyapva, nem rémlik így a neve. Yoshi csak Overnek a moderátora, ennyit tudok.
Aha, most ugye Tom a dupla játékos. Tommy set is low as well over the right hand side, and it seems Yoshi isn't able to do too much against Semantic, even when he is upside down. Aha, ketten játszanak, de nem tudom. Megvan már kerekes. Egy nap alatt, akkor begyűjtsük egy nap alatt. Úgy van. Így nagyon szép. Ó, most ez nagyon megy az SK-nek. Megint 1-0. Megint 1-0, srácok, lányok. Ja, az nem megy nekik. Most vagy a kompjuk jó, nem tudom, de nagyon kapják egyébként. És Semantic feljel lefelé játszik konkrétan. Jézusom, de kapják. Ez rip. Ez rip tribe most itt. Mert amúgy megtanult jobban, tehát hogy szerintem most első meccs az rossz, aztán egyre jobb lesz egyébként. Egyre jobban lesz, jobban fog menni fejre neki a játék. Amúgy nagyon, halljátok, én ha így játszanék normál esetben, lesz még mindegyik, még két kérdés lesz, egy döntő előtt lesz, meg a izé előtt lesz a másik meccs előtt, az 1200 pont. És nekem 3400-on van, akkor szerintem, ha jól Úristen! Ha jól csinálom, akkor meg lesz az 5k pont ma. Atya, 1-1 az SK-nek. Ez az kiegyenlített az SK 1-1-re. Ez szép volt, és Hész lesz az utolsó. Nagyon komoly volt. 1 és 23 között? 13 az a kedvenc számom. Dredge kupa számon 1 de nem, Rafé, nem Dredge vagyok ki, köszönöm amúgy. Nem a Dredge-et nem tudom, hanem a srác, aki segít neki. Én arra próbáltam rákeresni, de nem találtam. Semantic, though, I think it's best that he stays with the upside down hyper because otherwise you just have to keep relearning the same challenge along the way. So yo. That's got to be up there with one of the toughest ones we've seen. I'm genuinely in awe that SK Gaming have managed to bring back a set now. Really solid from them, and it seems to be pretty even out, to be fair. Hát ezt most a Tribe nagyon kapta, nézzétek, 57 000 ez is, 51 000. Fejjel lefele 51 000! Remélem, hogy lesz az 5K. Just Dance 2022, mi van vele? Biztos, hogy van, már kijött, nem tudom, kijött a 2020. Mondjuk azokat mindig egy évvel hamarabb szokták kihozni, úgyhogy nem tudom. You know, it's a difficult one for them. They have just lost a set against someone who is playing upside down. That is gotta sting, Trav. Gotta sting. Yeah, well, they have actually moved him back across to Drage's podium. Working a little bit better over there. I think the synergy might be a little bit better than what it was with Tom. Nézzük, Reddit-szetek is, igen, azt tudom. De én tudok. SK looking far more relaxed now. Far more relaxed, but they've got to be able to manage that. The expectations must be managed as I feel like this could turn around very quickly and also very dependent on the draft and the game mode. But we are going in to Heist. Safe zone up next. This one could be challenging. Definitely could be as well. Hát ez kemény lesz. And two of these players, one on each side, have got a handicap that's going to affect them at long range. They want to be playing these short range brawlers with a lot of burst potential that you can take a lot of. Nyomja DJ Frank. Imre, köszönöm a 300 már. Köszönöm szépen. Very much everything on the line here. One of these two teams will make it through to the grand finals, and this is going to be the last shot at it. They've got to make it count. Yeah, they really guys. Because otherwise, you know, they might have performed very well yesterday. They might have beaten Zeta in the quarterfinals here at the Chaos Cup, but you still don't want to be losing the semi-finals. You want to make, you know, another finals appearance once more, and possibly even win the whole thing this time. Back to Tragy set, where it all began, Trav, with the dream team
Kíváncsiak. Na, gyerünk Tribe. Hadd nyerjen meg a pont alapján. Aha. Miért hoz Rafszot hézben? Nem, összejött az eskének most. Sajnos, vagy nem sajnos. Nagyon komolyba tolják. Most már csak 21 ember nézi. Én ezt nem értem, hogy működik. Miért Dariet hozott? Lesz erős. Hát... Nem annyira jött be nekik egyébként a refs most. GLG-ben ne haragudj, valamikor, amikor Brawl Stars-tól streamelek, és játszok, akkor szóljál és bejelöllek, jó? Ma szerintem most a verseny után lesz egy kis Brawl Stars még, úgyhogy ha itt maradsz, akkor bejelöllek. Mit szólsz? 99 és 83%. Hát kell nekik a win nagyon. He's in a great spot here, continuing to get the damage now as the 99%. the roll on the Daryl side. 99%. Igen, tudom, nem felejtettem el Pattyus a subgiftet. Nem felejtettem el, csak mivel itt folyamatosan történnek az események, ezért nem tudom intézni, mert akkor lemaradunk valamiről. Úristen, meg se tudod mozdulni a Tribe. Meg se tudod mozdulni. 30%-a gyengítették le. 30-ra 80 ellen. Boton szerintem rendezhetsz, de nem lesz attól még official. Tehát ez official. Szóval azért az más. Értitek, azért az más. Ha SK megnyert, akkor tovább jut az SK, meg beszívtam. Látom Warrior az SK-ne szurkol. Nyilván nekem is tök mindegy, hogy ki jut tovább, csak nyilván akire pontot raktam. Most cseréltek, most Rediset mozog, és Rage meg lő. De nem válthattak karaktert, hogy látom, ugyanazok a karakterek vannak. Oh. Drake just stops moving as soon as he rolls in. Clearly, the super and the movement weren't correlated between those two players, and they didn't make the move. He was just waiting, thinking he was still in the bush, but ready. Tegnap előtt nem láttam Imre. Miért küld valaki Zsomaccot, amikor nincsen stream? Valaki árulja már el nekem. Valaki árulja már el nekem, hogy ez miért csinálja ilyet valaki, de nem. Majd szóljon, és megkapja. It worked a little bit for them last time, but this time not really too much. Look at those nest eggs sitting in mid as well. The bounces continue between Tom and Sandbag. Drage goes in the mid. He gets rid of all three nest eggs there, but no movement was made. 1 minute on the clock and still not a scratch. Tribe Gaming, you have got to... Gyerünk Tribe, szedjétek össze magatokat. Gyerünk. Hát ez... Offos. Gyerünk Tribe, szedjétek össze magatokat, nem baj. A kérdések meg lesz majdnem. Dre's just sitting and spinning, and I think he knows he's lost at this point, but now he is starting to move up, gets the power up, surely he's going to roll down mid and die once more, he gets marked up, he's not even going to roll, because the correlation is... Zombox minden jó? Simán támogatási lehetőség. I think you're absolutely right, I cannot see a way that Tribe Gaming you can stop the
Szép volt, szép volt. Szép volt ez ki. Hát nem gondoltam volna. Szimatek nagyon durván belejött. Szegény Tribe. Na itt vagy Petyosz? Ők bejutottak a döntőbe. Itt vagy Petyosz? Itt vagy Petyosz? Ja, igen, GG amúgy SK, GG. Hát ez nagyon szép volt, nem gondoltam meg itt. Na hányszor pörgessen meg ők az elsőt, meg a másodikat ír? 2 számot nekem kérlek. 2 számot ír Petyosz. Tom did struggle with it. Went back to Drage, and it wasn't incredible. The synergy between those two people, Ready, Set, and Drage just wasn't continuing. Ja, az elején amúgy jól ment nagyon a közös munka, közös izé, utána meg nem annyira már. Jó, 3 az első, jó. Na. 1, 2, 3. Petyosz! Petyosz in the house! Petyosz, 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 Petyosz! Aj. Ne, jöjjön várj, ez újra pörgetés. Három. Majdnem! Majdnem! Úristen! Majdnem megnyerte a billentyűzetet. Majdnem megnyerte a billentyűzetet. Oh my god. Oh my god, de kaptál egy dedikáló kártyát. Atya-gatya, és a másik azt mondta, hogy 5-öt. Ez nagyon komoly volt. Ez nagyon-nagyon komoly volt. Na, azt mondta 1, 2, 3, 4, 5. Come on, come on, come on. Gyerünk, gyerünk. Megint újra pörgetés. Gyerünk! Petyosznak nagyon szerencséje volt az előbb, majdnem, de csak majdnem. Gyerünk, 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 gyerünk. Áj, nagyon szép volt Petyosz, majdnem, majdnem, szép volt, közös játék megy is. Szuper, köszönöm szépen nagyon a 2 subgiftet. Szerintem az lesz a terv, hogy igen, itt van, nem tudom. Én az AQM-re szavazok, másik meg az FPA-ra. Nem tudom amúgy. Szóval szerintem elmondom, mi lesz a terv, srácok, jó? Elmondom, mi lesz a terv. Most, ugye ez az elődöntő, aztán lesz meg a döntő, ezt lesz streamelem. Aztán még utána streamelek egy órát Brawl Stars, hogy egy picikét még játszunk mindenféleképpen. Aztán holnap délelőtt letőjük a challenge-et. Vagy Minecraft, és akkor utána meg később a challenge-et letoljuk. Tehát holnap lesz inkább 2 live, szerintem. Ugye 4 óránként tudok értesítést küldeni. A torn volt, torna jó válasz, a torna jó válasz. Let's go! Azért már másokon szavaztam, és ott kírja jó választ, és ezért a saját, a fő fiókomon pedig el fogom tudni találni. Let's go, 4100 pont! Hát ez a szavazás, ez nagyon nem, eddig egyetlen egy szavazást találtam el. Egyetlen egy szavazást találtam el. Challenge. Left or right, akkor jobbra a barát meg kell cserélni, gondolom. Egy játékos. Egy kézzel kell játszani az egyiknek? Úristen. Úristen, ez nagyon komoly.
Egyre... Oh, let's go! Megvan a pin! Megvan a pin, let's go! Gyönyörűséges! Ezt nézzétek, srácok, ezt nézzétek. Lights out. Ez micsoda ez a challenge? Ne! Bekötött szemmel kell! Ez rip. Ez rip az AQM-nek. Ez rip. Ez teljesen rip. Ez teljesen rip. Hát emiatt fogják elveszíteni. Most mi történt? I'm worried about him falling off his podium as well, to be honest with you. But, I mean, he can't even see his gameplay. How is he meant to move? At least, you know, one of the free-win agent players can play with one hand. At least he can move. Igen, azért legalább az egy kéz az jobb. És valaki segíthet neki és elmondhatja, hogy mi van? Vagy az sem. Atya úristen. Nah. Yeah, it's going to require a great deal of team communication and hand-holding along the way. Again, the draft is going to be even more important now. You've got to szörnyű. the challenge that is in front of you. Ez szörnyű, ez nagyon. És az AQM-re szavazott mindenki. Tehát ez a challenge milyen... Én is nekik szurkolok, de ez offos. Ez teljesen offos, srácok. Mármint még a fejlefelések is visszahozták, de valaki mondhatja neki, hogy merre kell menni? Can we get a quick check of who's doing it on free-win agency side of things? It's pretty obvious who's doing it on AC Milan's side of things because we can see the blindfold over his eyes. Very true. Yeah. Úristen. You know, the last matchup was anything to go by. We would never have known that it was Semantic who had the upside down screen because just that's the pro he is, able to adapt to any situation upon him. It looks like it's Scoop to Ace pointing to himself, so that verifies it. Look out for him. I'm going to want to see a close-up camera of this guy's hand, see if he's moving one by one or trying to, you know, maybe use a thumb and a pinky to move around and shoot at the same time simultaneously. I'm intrigued to see what kind of, you know, method he's going to take. Yeah, there's actually going to be a strategy within this restriction, and it's all about whether Coupe de Haze can find just that. One player on the other team must play with only one hand. Valaki egy kézzel játszik, a másik meg csukott szemmel. Érted? Hát kösz, nem tudom, hát honnan tudj... De én már korábban leadtam itt a szavazatot, szóval nem is értem, miért engedett újra szavazni. De legalább megvárták volna a nehezítéseket, hogy utána szavazzunk újra. Absolutely, yeah. I mean, and also the game mode here as well could be really tough. I mean, igen, amikor ilyen game grab vagy valami ilyesmiben. Gratulálok hozzá, Roland. Gratulálok, Roland. Got no chance anyway. Knockout, instantly a 3v2. If it's bounty, you're gonna feed a load of stars. If it's brawl ball, you can't stop any golds and you just get taken down instantly. Any of the modes, he can't do anything. Jaj, azért tudtam szavazni, persze, mert már azok nem jutottak tovább, akire én szavaztam. Ja, true. True though. Yeah, I really do think it's going to be down to, it's pretty much a 2v2 at this point, I feel. Coop maybe can move around, put some pressure on in certain places. Egy kézzel lehet játszani, amúgy én játszottam már egy kézzel, az nem annyira nagyon, jó, nem is jó, de... Milyen lesz a döntő, úristen? So close to a grand final appearance, and especially after being knocked out in the quarters yesterday, they would love to be able to have the chance to go off against SK in that grand final. Micsoda, feltöltik a VR csatornáját? Teams get themselves prepared, and then we're going to be going in for that draft. Yeah, well, let's hope we have a good draft. Honestly, as long as 2 of the 3 brawlers are decent, I don't mind, because that's pretty much all I'm going to be seeing moving around and playing properly anyway. So it doesn't really matter too much if, you know, one of the brawlers is a little bit mismatched. In come the bans, those Sandy. Nah. They're getting Pogo out of the way. They don't want any of this spray, long spread shot coming at them. Spike, Byron, and Mr. P. SpaceX CEOs. Ez a VR csatornája most.
Ez a VR csatornája most. De nem tudom nézni akkor a query-t. Nem hiszem el. Aha. I think KUPA's been given a bit of a lifeline here, to be honest. Hold down the auto aim, and it's going directly towards them anyway. If you're on Amber, actually, there's a bush to be fair, but he's going to have to aim a little bit until this bird down. But Motep's going to jump in on him, should get a takedown, does just that. He can take flight now, and response has to retreat. Nem segített neki senki. Mi történt? Melyik az a srác? Ja, ő az ember. Ő az ember. Ő az ember, értem. Értem. Hát ez kemény. Hát ez nagyon kemény. Hát igen, itt az AQM. Várjál, kinek van csukott szemmel? Crow van csukott szemmel? Micsoda? Micsoda? Az ember játszik egy kézzel. Mi van? Hogy nyert a Crow csukott szemmel? Hogy az Istenbe? Hogy? actually want to see a picture of his the camera of his hands, just to see how he is playing and see what strategy he's going for. Orca's going to move over to the right side, and they're going to have KUPA face off against a guy who can't see. So if he loses this lane, retirement is an option. Free agents or free agents. One of those two, I feel like you're absolutely right. Hát ez... A Crow van csukott szemmel? Honnan tudja, hova kell menni? Honnan tudja? És az ember játszik egy kézzel. De vágjátok, én így nézzétek meg, én nem játszok így nyitott szemmel. És a másik, aki egy kéz, az meg az ember. Úristen. Úristen. Működik. Ember eléggé bír. Néha hova ugrál? Hova ugrál? Mondja, hogy miért? Hát igen. Ez komoly. Gyerünk, srácok! Gyerünk, csukott ebben is lehozzátok! Szavazok, megkapok érte 5 pontot. Már szurkolok, bocsánat. De valaki mondja neki, vagy így... De nézzétek már meg, hogy mozog. Vagy botot játszott maga helyett? Aha. És megint ez az AQM-nél van. Várjál, most összeszednek 10 gemet a másik csapat is, de hogy az Istenbe csináljam? Ja, milyen mikrofonnal vannak, ezért beszélnek, az is true. True though. Aha. Értem. De ez nagyon nehéz, lehet, hogy még mondják is neki, hogy merre, meg hogyan. Úristen, és ezt is behúzták! Csukott szemmel! Hogy az Istenbe? Én nem értem, mi történt. Hogy hozták le? Hogy? Én ezt nem értem. Én ezt tényleg nem értem, hogy ez hogyan történt. 1-0.
Like, this guy might as well be using zero hands because he can't see anything at all on the map. I don't understand how a matchup Én like sem this értem. goes in the favor of the person who has a blindfold. Én sem értem. I think it's actually a fantastic example Én of sem why értem, srácom. having a coach is so important in the Brawl esports scene, and Roll just obviously has got such great synergy with ETC there, and were able to give, sight to Mi the volt lines ez? of blindness. Túl profi. Unbelievable stuff there. Kaido, of course, taking the majority of the responsibility is, you need the Janet to go on the aggressive, and again, BTZM doesn't know where he is. Túl profik. On the Hát map anyway, response on the side of Freeman ez Edge igen, is ez doing elég well on the komoly jump volt. side too, but, this has just got very unexpectedly. Profi ebben? Amúgy nagyon hamar bevállalta, de vajon tudták előre a nehezítéseket, hogy gyakoroltak? Vagy what? What's going on? This would not be a Hát good nekem look. It would not be a good look for Freeman Agents and Ace Clash over the moon, and understandably so. I mean, they are very much. azt gondolom, hogy javítsák, de nem posztoltak róla sehol. Ahogy láttam. Bár két csatornájukat is feltörték, a vodot is. A vodot is feltörték. Nem kéne ilyen 100 szponzorációkat elfogadni. Meg linkeket, meg... Oh god. De a vodra legalább fenn vannak a videók. There's about a 3-tile gap where you can actually make a move through this map on the left-hand side, and even if you want to push on the right-hand side, which I wouldn't advise, not being able to see, but surely he's just going to be walking into this middle wall nearer for the entire game. Could Frank be an option here? If it, providing, of course, the comp they're up against in the draft is okay to pick it as the final pick. You kind of need something like that to come in with a ton of HP. Elon Musk, így van, Elon Musk feltörte. Nem, ez ilyen kamu kriptószkám. Kamu kriptószkám. Szia Tomi, ciao ciao. De érdekes, hogy soha nem posztoltak még róla. Mi történik? Mit táncikál a pókember? Mi történik? 56 vagy 57? 56. 56. Plusz 400 pont. Let's go! De miért meccs közepén? Hát I take it. Mindjárt megvan, srác, 4700 pont. Na. Na, haló. Megvan. Ezt még nem, de... Ó, nagyon jó, mindjárt vagyunk. Na, itt vannak, bocsánat, a bannak meg minden. Na, igen, nagyon jó, köszönöm szépen. Na, haló. Haló. Na, légy tűnjön az értesítés, nagyon örülök neki, de miért kell feldobni, nem látom a versenyt. Ne, most nem értem, mi történik megint. Hát szívesen áron, igyekszem segíteni. Mondom a válaszokat mindig. Ugye az AC Milan Clash-nél, őt nem ismerem sajnos, ő nyomja egy kézzel most, az nem tudom melyik őjük. Hallgassunk, mit mondanak. És az AC Milan Clash-nél meg valaki csukott szemmel nyomja. De ki van csukott szemmel? Megint nem érezhető. A tick gondolom, a tick. Tick csak dobálja előre. Az amúgy 200 IQ beállt egy helybe és dobálja. Hogy? De amit nagyon szoros most. Nagyon szoros, 93. Ajaj. Ajaj, ne!
olyan szép volt. 4% in it. Éj, Warrior, hát akkor valószínűleg nem veled tolom, én meg holnap tolom fixem. Az kemény volt. Ez nagyon kemény volt. Seemed a lot more comfortable with that Lola pick this time round. An early break then for Orca. Ez kemény volt. That's come cleanly, not at all. There's a lot of wall still remaining, and I know that's the plan. There's a bit of cover still remaining there, but I think not. I think that was a bit of a misplay there. Yeah, I'm hoping Orca's the one with the one hand this time because Na, hát ez érdekes. but Motep trying to push down this left hand side now gets melted, and now this should be three win agents absolutely storming ahead. Getting stunned out here. Orca as well is about to trip himself straight into the mine. Kaido Motep pick up the scrap. Hát nagyon mennek sajnos. Well, on the right hand Azért mégsem annyira jó az a becsukott szemöttik. you know, you're probably going to be doing all right. Yeah, Orca baying out. Second to last mine. Motep still over the right side, holding on strong. Coop the ace, able to push this line, get it secured. Gyerünk, gyerünk. Secured over this right side for both. Ott vannak bajok a kamerával, ahogy látom. Three win agents managed to get it, which they do now. They will be storming ahead. Gyerünk, gyerünk, 70-50. Ez most nem néz ki túl jól, ez most nem néz ki túl jól. The ace is having no more of that, and it's worked out tremendously well. The synergy we saw in the last set, Spaceman Clash now not quite the same as it once was. Freeman Agents bring back a set. Well, they continue in this Hát, three last. végre belejöttek, nem is értem, mi történt egyig egyébként. Na, ezen múlik. Léci, AQM, nyerjétek, meg rátok szavaztam. Knockout. I'm pretty sure you get locked in at the start for Gold Arm Gulch. If you walk in a straight line, then you're going to be pretty much locked. How ironic is it that this was the mode that you said would make an instant problem when you know, this could be an instant 3 versus 2 here for VTZM. I mean, again, what do you even do in this situation here? I don't know. Yeah, I'm not sure either because they've got that little bit that pens them in at the start as well, so he needs to have the perfect route through. There's a couple of choke points, but they're only about 2 No. tiles wide, so they do need to have some very Nem good tudjuk, communication hogyan when meg they kik control him. törték fel őket, de It's surely got to be free win agents win. Ripperoni. And with Orca playing it, it looked a lot better. And also the Ripperoni. irony, the fact that in the first set, it was realistically all roll with the communication of where to go. And they tried a different strategy that time around of just staying put and just spamming shots, and that didn't work. They're gonna have to go De back már to the legalább a drawing stream nem board, megy a so let's try to csatornán. really, you know, go back to the hard way, and that might not be the easiest of ways, and that scoreline, yeah. Hát igen. Kind of what we expected to see. 0 time on the zone spend for VTZim. Ja. I mean, like, regardless whether it was Pedig jó Orca volt or eddig. both provided massive amounts of percentage. That just shows that Szép the free win volt. agents handicap is just that little bit easier in my opinion. It's still very, very hard. Igen, You can see that igen, de because amúgy he lost nyilván the az guy in the sokkal blindfold, könnyebb. But it's just a little bit easier if you're able to Sokkal könnyebb az egykezes, mint a put some help forward to your team of the actual izés. objective. Yeah, absolutely. It's Na it mindegy. makes all the difference, and yeah, we Érdekes, we are érdekes. feeling. I think we are all with Baseman Clash here. I would love nothing more than to see them go to De the grand bekötött. final with this enormous mountain they have to climb here, but they have done it Esélytelen. before. They have gained a set with Esélytelen. blindfold. De nem is tudom, hogy nyerni meg az elsőt amúgy. I don't Na, like gyerünk. your chances. I'll tell you that right now. You asked me the question, so I will answer. Na, és knockout van, úristen. The pen that kind of Ez nagyon rossz lesz a bekötött szemesnek egyébként. Event.brawlstars.com Esélytelen, ja. Kíváncsi csak a döntőben milyen izék lesznek. I don't know whether again something tanky to try to round up the opposition, but again if they're all able to just hunker down together and Na. take care of you, then there's an instant 2 versus 2. Igen, Rafi kommentjét, meg a pinned kommentet néz, és ott minden megvan. Hajrá, hajrá. Na nézzük. Jól nyomtál, jó kis cosplayes jányok. Cségó van itt. Brawl Stars. Látom. Meg itt korábbi pillanatom. Was a 50-50 between that and something else, but the blindfold was what came out. And now, Aceman Clash are gonna have to really dig deep here. Dig deep here. Freeman Agents
dropped that first set, but they did recover from it very quickly, to their credit. How is it No. gonna go? At this point, honestly, I just don't know. I just want to see the game. Let's just get into it, guys. Finish your draft, get going. Because I'm intrigued to see if what I said at the start holds up. Na And nézzük. knockout will probably be the hardest mode for them, because if not, Igen, ez tényleg a legnehezebb szerintem I'm is. worried for how well they're going to be performing for the rest of the year, because that's a serious confidence. Igen, ott vannak a bannok. They're Bam! fighters, but I don't see them getting Bam! back anytime soon. Nem tudom, hogy a csoport szemes egyébként. Continues on. Well, it's gonna be Gale, Bonnie, and Tick for free win agents. Let's see when they go in. What lanes they go to. Aha. Straight to the right hand side. Oh my word. Come on, mi történt? Meghalt egy Gale. Takedown. It's a 3 versus 2 already, but not in any way in the format in which we expected it to be. Oh my god, gyerünk! Is the strap, Pam, in the Hajrá! spam that Hajrá, menni fog! that lane, because now he's not going to be able to move up. He's pushing aggressive. This guy Ó, mit csinál az a... Mit csinál az a... 3v1? It's a 1v3 response is just gonna Mi történt? Jézusom az AC Milan. I love this from AC Milan Clash. I really do. Get that quick early kill with the Piper and then make it that early 3 versus 2. Úristen. Ja, ő mondja neki a csapatnak a csapatnak a izé. És a Pam tolja, ott áll a szél és előrefelé jó. Ja, az AQM-re szavaztam, igen. And he goes down, Trav. Oh my gosh. Free win agents. Come on. Hogy porognak, hogy porognak. Like, you can't be having this. He's wearing a blindfold. Do something different. It's not working out for you. Response trying to spam it up though. Orca shooting through his spin as well. Kyo Dog not able to hit any shots with these angles. But VT's in. The gas is going to Gyerünk, gyerünk. have to move. Ő játszik izé, egy kézzel. Ja, coach. Ja, edző. AC Milan Clash would like to get a takedown prize at that moment in time, and it's a nice gadget there on the Byron side. Response to be forced back as a result of it. Egy szavazás nyomunk. From Kyo down to Orca. They got Ment into egy those taps szurkolást. coming side by side because Bonnie is actually incredibly tanky here, Trav. Yeah, VT's in. 3v2 van, miért nem látni normálisan? Here comes that homemade recipe. Ticket falls. What a big splash. Hagyjuk már! Match point. Hogy az Istenbe csinálja ezt? Hogy az Istenbe csinálja ezt bekötött szemmel? Hát kiégek amúgy. Hát ez nagyon komoly. Esélytelennek gondoltam. Na mitől? Valaki meghalt, így meghalt a Piper is. Oh god. Igen, itt most kapták nagyon. Mi történt? Mi történt? Aha. Aha, kapta a tick. Hát igen. Elugrott. Szép volt. El kellett futnia, mert... Oh my god. Elugrik, nagyon szép. Ó, nagyon szép! És nézd meg, a csávó bekötött szemmel, ott szedi a killeket. Hagyjad már, mi az Isten? What's going on? Ha most ezt megnyeri az AQM, akkor megnyerték, úgy az egyik be volt kötve a szemem. What the f... A szép volt, de meghalt. Fuss. 2v2. Ó, dupla match point. Atya úristen. Gyerünk!
going back in now. We're all reset. It was so close. Ace Man Clash almost had it in the bag. Wasn't meant to be. Let's see how this one fares. Ez nagyon komoly. Look at the strategy actually from Freeman just going right up. Ez nagyon komoly. Na gyerünk AC Milan, bízok bennetek. Bízok bennetek. You question it. You question it. We don't know. We don't know what's going on. There's no explanation to anything we've seen today. But BT Zim actually has claimed his lane. He's just standing here. He's going to be told when to auto aim, and that time is now. He gets the scrap sucker onto him, but the jump comes in. Jó! Túlélte! Túlélte! Megölte! Atya úristen! With only 3000 HP, what can he do in a 3v1? Pelugrik. Úristen, és a Byron feltett. Hagyjad már! Úristen, úristen. I don't know what to say. The map's broken up as well. The response has got a nightmare. Coop's gonna have a nightmare. Gyerünk. Step and Cloudon can 2v3 this. Gyerünk, gyerünk. VT's in pushing. He's instructed, but the auto aim goes backwards. He gets the shots on though. He can't do too much because of Pam's vast health. I just can't believe how aggressive. Aha, és amúgy tényleg nagyon agresszív konkrétan bekötött szemmel. És még forog. Ó, az... Gyerünk, ott van. Nem nyerhetnek mi ez 3v1 most már tényleg. Mi az Isten? Bekötött szemmel! Hogy az Atya Úr Istenben? Biztos, hogy azon nem tudott átlátni? I don't know if you're throwing it to me to ask me, because I don't know. I honestly have no clue what I have just seen, but I'll tell you what the end result was. 2-1 to AC Milan Clash. In what I said off the start would be a 2v3, but he proved his worth in that last one. Knockout, I said it'd be his worst mode, but it was his best by far. He was just so aggressive. The blindfold did not seem to deter him. Ez nagyon durva volt. A huge hand for Raw because he was the eyes of that situation and the communication of the situation. Na, véget ért a Treasure Box. Conor Kádárnak gratulálunk a subgifthez. Én megnézzük, hogy vajon megnyertem az utolsó pint. Nem. Jó, nagyon jó. Megvan-e a pin? Ez mindig nem a pin. Jéj, megvan! Let's go! Akkor megvan az 5000 pont. Let's go! Hát ez nem volt annyira durván nehéz, őszinte leszek veletek, srácok. Megcsináltuk, 5000 pont. Úgyhogy a szavazások nagy részét elcsesztem. Ez nagyon komoly. Ez nagyon komoly. Ez nagyon komoly volt, úristen. Ja, több átlagsebzése van, mint neki gélként. What the... Ez nem értelmű volt. Our grand final draft, and who would have thought it of the back of those challenges that we drew. I can barely believe it myself, but whilst we get the players all together, let's head over to Banks. Ark, I hope I'm not the only one who realised you said communication in a situation by an organisation. Úristen. Same sentence. Hogy? I hope someone calls you out on that one online as well, mate. But what a game! One player blindfolded, one player playing one-handed, and I can confirm, Trav, that KUPA Ace was not playing one-handed in that final matchup. So és nem ő játszott egy kézzel. Unlucky. Úristen. Ez nagyon komoly volt. Ja, de amúgy valószínűleg az SK megnyeri ezt most, igen, az logikus.
well, can we all just establish how prepped, ready, locked in, ready set was when you were playing for Tribe? High five for you, mate. You know what? A little round of applause for Ready Set. Was absolutely locked in during that matchup. Obviously, we've got our grand finals coming up very soon, but I'm going to do some giveaways first. Na, giveaway. We got t-shirts. We've got the best merch over here on the Brawl Stars stage at DreamHack. Ilyen nekem is van. There's 2 t-shirts, and someone made an I love you sign over here for me, so I'm going over here. Yeah! There we go. We're going to go get a few more things. Ooh. Brucey baby, he's back on Aj, kérek egy Bruce-ot. Please don't kill Pisti már írta? Nem láttam meg. That's a cool picture. Please be very, you know, just you know what I'm saying. Top left. There you go. One more. Would you like to give this one out? This is my lovely assistant Ola. Everyone give a round of applause for Ola. Woo! And there you go. And all the Bruceys are gone, and I think we've had a switcheroo on the casting desk as well for this final, because this one right here, this one's for all the marbles, okay? Our two Ja, teams köszönöm now mindenkinek az infokat, van baj, igyekszünk, ahogy lehet. in the final Ja. of the Chaos Cup, okay? This could set a precedent that will echo throughout the rest of the season, where confidence is made and champions Na, created. SK. I've gone too thick, haven't I? Just a little SK. bit. It's the Én Chaos azt mondom. Cup. We're here for a bit of fun, aren't we? Én Okay, azt we're mondom. gonna toss back over to the Én azt casting mondom. desk where Ark and Teddy are waiting. Teddy, how's it going, man? Na, Teddy. Well, man, Mik lesznek a nehezítések? were absolutely crazy. I can't believe that some of those players play better blindfolded than I do in general. Igen. Igen. Jobban játszanak. Absolutely ridiculous, but you know, chaos is the name of the game. And, De ez az eddigi legjobb event egyébként, magasan. Well, let's give a look at our bracket for today. Na nézzük a bracketet. Through most of it already, but we have one more match to go. That's gonna be nothing else but the El Clasico. At least Ja, SK az 2-1-re kiütött, ők is 2-1 másik, úgyhogy ez B-ot lesz vajon? It was the organization matchup that dominated the entirety of last year in the EMEA region. Of course, now split between LATAM South and EMEA. Definitely those old wounds there, and we did see this matchup actually a couple of weeks back over in Portugal. Teddy, we watched this one go down. No spoilers for the scoreline. I think today of all days, Kedvenc brawler Leon. because ultimately it is the Chaos Cup for a reason. And Nem Crow. this one is Oké, csak mert így bejelölöm a... Itt már nem számít a pont, úgyhogy most a kicsiben jelölöm be. És ott is megcsinálom az 5000-et. Amúgy nagyon jó ez a Chaos Challenge, ja. Ez nagyon jó. I'm looking forward to it, man. I feel like those challenges have been so crazy already. This final one is gonna top them all. Yeah, I mean, we like to say the best fun. Mondják, hogy a legjobbat hagytak a végére. Ez már B volt. Adom. An amazing day. Na nézzük a nehezítéseket. Aj, nagyon kíváncsi vagyok. Game to where we are now. It's just great to see the players. Na nézzük, még mindjárt nem jön, még nagyon húzzák, és nincsen számláló. So many things that we would never normally get to see in Brawl Esports. The characters of all the players shining through, and I mean, we've had so many highlights today. I could barely pick one, but I feel I'm gonna have to. That Ace Blank Clash blindfold. Have me dead, Teddy. Have me dead. That was crazy, dude. I was watching No. from the audience perspective. That was an insane match. I don't know how we did it. I honestly don't. But man, Gyerünk. final Kádár gratulál a subgifthez amúgy. very special. And SK Gaming, they were in the final yesterday too in MSI. They couldn't quite win that one. Maybe this is their chance to actually win a final. Well, we are having a few. A tegnap itt nem nyertem, mert nem tudom mi volt a tegnapi eredmény, mindjárt nézem. Grand final. Let's throw over to Barney on the stage, and he's got a friend. Yeah, I don't think that there are actually any technical issues. I think that they just want me to just throw some more stuff into the crowd. You know, I think they're just lying, Ark. But yeah, I'm back with more Bruce the Bears. Of course I am. Because Na we just nézzük. couldn't leave you guys without doing another giveaway. Tegnapi döntőben a Zeta Division 1 és az SK Gaming mentek. Aha, a Zeta elvett a... Itt van, mutatom amúgy. Ez volt a tegnapi állás. De most a nehezítésektől is függ, és gondolom tegnap a Zeta nyerte meg, akik ma már kiestek az első fordulóban. A Zeta nyerte a tegnapit.
But yeah, we've had so many incredible matches today so far. The Chaos Cup really has been a new spectacle, something that we haven't really done before in Brawl Stars. Lesz már egy Daredevil Duo Challenge, ahol 3 brutál showdown map lesz? Ezt honnan tudod, Warrior? Mondták? Nem vágom, mi van. Szegény VR amúgy nagyon kapják Twitchük, bannolták. Aztán most YouTube-ot feltörték. Szegények kapják. Ja, láttam, Rafi írta, azt megnéztem. Na, ki fogja nyerni a Bruce? Ki fogja nyerni? Okay, I was about to go and get another Bruce the Bear, but I've just been told that I think we're ready, okay? And Ark and Teddy are going to bring us into the next match. Ark, Teddy, let's go, guys. Thank you very much, Banks. We've got everything sorted on our end, so we'll be able to get the game shortly underway. And I don't know, should we talk about what the teams are going to be doing before they come on? Na, gyerünk, mi lesz, milyen izék lesz, nagyon kíváncsi vagyok. Aha. Kíváncsi. Micsoda egy challenge lesz mind a két csapatnak? Na jó, nagyon kíváncsi vagyok. De ez amúgy igazságos legalább, hogy mindenkinek ugyanaz lesz. Let's go! Na nézzük. AQM. Na. Na, kíváncsi vagyok. Mutassátok, mitek van. Alright, guys, I think it's time to reveal our final challenge, and it's gonna be swap meet. Both teams are gonna be drafting for each other. Micsoda, a másik csapatnak fognak választani? A másik csapatnak fognak választani karaktereket? A legrosszabb karakterekkel fognak játszani. LOL! LOL! LOL. Erre kíváncsi vagyok. Erre nagyon kíváncsi vagyok. És Brawl-ball kezdenek. A Star Power-öket gesíteket mindenki. LOL. Taught some things out, but in the end it's all going to come down to who adapts the best in the moment, right? First of all, to this very odd draft system, but secondly to the comps you're given by your opponents. Yeah, it's going to be a big old can of worms on this one, Teddy. And also the game mode is going to make a big factor as well. Játékmód. Just are not meant to be in certain environments. They don't belong where they could well be placed if a team wants to find themselves with an advantage. Káosz lesz, így van. Így van.
are they going to take the rabbit hole on this one, you know? Kíváncsi vagyok, mi I lesz. think the bans are also going to be an interesting aspect to approach because obviously it doesn't really matter for which side you're banning because you know the bans apply to both teams. But at the same time, you might want to remove some really bad brawlers or maybe not if you want to keep them available. Nagyon rosszakat bannolni, vagy valami. So this is gonna shake everything up on its head as so far. I mean, I have no idea what to expect comp-wise, but I'm expecting it to look really bad. Kíváncsi vagyok. Well, it's going to be a little bit of a battle of the coaches as well, as you can see some very serious conversation heading over to the SK Gaming camp there. Pedro really starting to get Kíváncsi vagyok. animated with how this is going to go. Na, gyerünk, kezdjétek már! Kezdjétek már! Doing wonders with Kezdjétek enough már! to bring someone who's blindfolded Come through to on. the finals. So this is not just a battle of the players, it's also a battle of the coaches. I mean, exactly that, especially because, you know, draft is going to be one of the main factors for this grand final. And the coaches, they better be prepared to bring in their worst comps ever. Yeah, we are flipping the script entirely. I don't even know whether you can do that. Pillanat, srácok, de bocsánat, ezért a izéért mit csináltok valamit. Maintains the whole way through the competitive season. So, I mean, can you resort column A and just kind of bring everything to the top in that sense? Az kemény. I don't know, but I am very, very keen to find out the swap is in. Na nézzük. Yeah, it's going to be really crazy because as you mentioned, you know, all the coaches, they have spreadsheets and data supporting their decisions, but you can't just look at the worst comps because that's the worst comps against the best comps. In this scenario, you want, you know, something that works in this unique scenario that you've never really seen before. Look at this. Now it's starting Na to nézzük. really sink in and yeah. Nem mutatják a csatornákat? Vagy csatornákat? They've got to think about so many factors actually. It's not an easy thing at all. The strategies in which they choose to implement here makes such a big difference as gaining that first set here will go such a long, long way. Once we get through that first set, maybe some of those ideas start to show themselves. It's got to be a long-term game plan with this kind of concept. Absolutely so, and adaptability is going to be Kíváncsi vagyok. Mutassák majd, miket választanak amúgy. every single decision here is going to be super counterintuitive. Just, you know, those players, they've played the game for thousands of hours thinking, you know, about the optimal strategies to win. Right now, they need to think about the worst of the worst, and there's so many different ways to look at it. Getting towards Ja. the draft ending before the teams will then go back to their podiums and see what, Ja. see what they are left with. Na, gyerünk már. There is Mutassák már valamit. either a brainwave or some arguments breaking out on the side of AC Milan Clash there, as definitely it's getting intense, Teddy. It's getting tense. Yeah, I was thinking, Hát man, igen, ez what if they kemény. mispick, you know, and does that mean they picked something good? Yeah, potentially. I mean, they might be giving something over which they don't wish to do, but it's just great to see the players in this position. Hogy futnak? And the players rushing back, getting raring to go. We're about Na to mutassátok see már. what they have drafted. See if there's any reactions to gain a clue of. Here we go, Teddy. All right, our bans are all very bad brawlers and mortis, but look at that. It's not even that bad on the side of SK, I would say. AQM, I feel, have it worse, at least in theory. Ja, az AQM-nek rossz, az SK-nek nem annyira. To be landed with, and it's like Nem tudom, fura amúgy. the worst of comps left for SK Gaming in no one. Kál az nem is annyira rossz. Rose is going to be tough against the Lou for sure. 8-bit az még rózára a mapra. Érdekes. All right, Motem, for a second, I thought he could pick up that elimination onto Semantic and maybe even just freely run Érdekes. onto SK Gaming's Aj, és csak ennyi, hát még Now it's gonna be a nice double kill for SK Gaming and a chance to score Gia Hát ez... Shirley. But he gets taken out. Ooh. How AQM defend this off. I think the Rosa pick here is actually a great one for the early game, but very, very bad in the eventuality of an overtime situation. So Ace Man Clash. Nagyon jó. Hát fura. A torkom az nem jó. Has not actually, he's not actually running flying hook. So again, the gadgets as well. Noticed it on the spot. Ez kér gyönyörű. Going for it, but Gyönyörű. all right, IKEOS will score anyways. It is gonna be for SK
time on the clock for AC Milan Clash to make a play, but at this point it is looking very interesting. They have a decent push going their way. Motive is running forward. This Ennyi. goal, yeah, AQM be is ment a rózával. Great stop for AC Milan Clash again. They've got time to tie it up before overtime. But the question is, can they or will they? Speed gear still in play as gear goes in. It looks like that was something that they left open actually, because that would have been a great thing to eradicate here with the amount of push that's available. Nice TP back here, but AC Milan Clash are in a bit of a pickle here. Almost up, gets the... Oh no! Nem. Oh my Hello, hello. God! I wasn't sure the ball was gonna trickle in. De itt mindenki szivatta a másokat, azért ezek egyik se jó. Úgy igazán. Az legalább. Szóval. Na. Gyerünk, gyerünk. Choosing to corner it for now. 1-1. To allow Semantic to come Olyan gyors volt ez a két gól, most meg így tökre le csillapodtak a kedélyek. goes in onto GA. Support much needed and much supplied also. Oh, surviving on just about here. No star powers. I would have changed the road to star power there myself, but the healing from the bush was still remaining here. SK go on the hunt in overtime. They've got the comp to do it. Yeah, Rosa is going to be a Úgy kapja. to play in overtime. No bushes, no walls, nothing to make that brawler work. Akios does have a super, could go for a play. Motep is low HP. It's a 3 versus Nagyon kapja az AQM. but it is a 2 versus 1 and I don't see how Ó, de szép volt. Gaming take game 1. De szép volt, SK. Very, very close. I kind of wonder whether the reason why the players were rushing back to the stage may have been to change and choose their gadgets and star powers. Not too sure. Not too sure. I'm sure leaving it just as it was left, but nonetheless. Na, gyerünk következő. See how desperate they were to get back to the drive. Ugye a szettekben BO3-ak vannak, és összesen BO, de mindjárt látjuk ezt majd. Are actually not as bad as I was expecting. I think these teams have been actually quite easy on each other actually. Yeah, I think that's a pretty fair point. I mean, especially looking at something like Crow, that is actually like very much meta pick on Yeah. this map. The other brawlers are all a little bit more weird and unique to bring in, but Crow definitely feels like a big advantage in this sort of matchup. Ja, lehet az orange-eltek. So serious on the stage. It may have been a misplay as they realized. Actually, no. Crow's fantastic here. Great slow there from my Chaos as Kaya Dog now already suffering the heat. And the ice there just enough to keep Motep locked in as Gear comes out for support. Ilyen tripla dobálósat kellett volna amúgy. Az nagyon rossz lehetett volna. Még lehet fogunk látni egyébként. Connect the shot onto Semantic, but look at that. AC Milan Clash still have 2 players spawn trap as the ice is keeping them away from the action, and yet Motep still manages to survive and take so much. Az amúgy komoly volt ez a low double freeze. Kaya Dog there just doing his best, but it's not going to be enough. My Chaos jumping Úristen, in. Take down there. That's going to be a ezek a srácok nagyon tolják. All right, a goal away now from a set for SK. Unless AC Milan Clash can turn things around in the next minute, that would be the default result anyways. Kayodog going for the ball, wants to pass it forward. Gay finding so much damage, picks up the elimination, gets out of there as well. And Motep is going to be the last to go down to Gia. So much damage. Úristen, nagyon szép volt. Embracing that terrible pick. They got all the time in the world. SK don't even need to score this goal. They've just got to keep AC Milan Clash. Hát nem tudom, ők biztos jobban tudják. Great slow again from Chaos. Motep really Ezt mondta, nagyon tolja az a lassításokkal. That's just more credit to SK actually. Can they get this ball forwards to secure it, or are they just going to keep AC Milan Clash in the spawn trap for the entirety of this game? Oh, Kayodog so low HP on the right hand side. He does manage to start healing up. This is the final chance for AC Milan Clash to make something out of this set, but I need a goal. And they need Szép. quickly, only a couple seconds left in this one, and it seems impossible at this point as much. Nagyon szép, gyönyörű. And SK Igen, a másiknak volt, más csapatnak kellett választani. I heard it from Semantic. Nem, ez is a BO3. Screens. Nem is BO5. Final. If we couldn't hear SK. Yeah. Furi. Strategies, Teddy. Very, very serious strategies. I mean, you know, this is probably harder to draft than a regular draft just because they're not used to it, you know? It comes back to Igen. what I said earlier. They've spent thousands of hours playing Brawl Stars in
you know, the regular way, hoping to get the best comp and to outcomp your opponents. This time around, they gotta outcomp themselves. Aha. Great stuff, but again, Brawl Ball is now gone and Igen, hát mind a két csapat a másiknak választott. and a new challenge. Ez volt a izén. I've got to be honest, I think there's some tougher comps that they could bring out of these drop. That was the moment. That was it. Recognize it from the sound to what I saw on the screen there. That's actually a lot of damage there from Guille. My goodness me, on a Carl pick that we don't tend to ever see really in comp. That's a big heavy vouch there. Hú, hát igen, most hogy az SK nézte, csak a sebzése mennyire I think Response actually brought in nagy volt a különbség. yesterday in MSI, but in his case he wasn't trying to troll pick. So interesting. Csalódtál, nem kell csalódni, ez nincsenek hozzászokva ez a szabályokhoz, ez tök szokatlan nekik. SK have been able to first of all Tök szokatlan. least worst draft and also adapt better to the draft their opponents gave them. Well, it's suddenly almost Igen. more. Like you can see like more tension on the basis of baseline clash under this scenario than we did in the semi-finals when they were blindfolded. So clearly, Annyira igaz a hullámvasút. about here is moving Na gyerünk! to hard. Lesz-e még kérdés? Még lennie kell. Még lennie kell. Majd mondom a választ természetesen. Considering that now Na itt van. gem carrier to consider. Ö, mindjárt mondom. 280. 280, 280. Na. Ja, amúgy tényleg régen sokkal kevesebbet lehetett kapni. And as you can see, they are strategizing very much right now, trying to figure out the worst possible comps to bring out on Hard Rock Mine. Well, again, it's all about those that can really try to create that advantage early on, and the Rosa pick didn't. Na most pikkel, de jó lenne látni a pikkiket egyébként. Well, it was from SK side of things because they were the one that caused the disadvantage. But here, I don't feel it would do very much the same. I mean, Na gyerünk. what do you honestly think when you're going into, you know, Mi fog történni? like a Piper could be? I mean, it's actually quite a good map for Piper though. Something that's going to be able to push back and Aha, try to create ott mi ez a két brawler ott fölül? Dynamite. Ezt nem értem. I would love to see, but the bans Ezek a kérdések az oldalon adnak pontot és szintet lépsz és, are we even going to get to see kapsz ingyen cuccokat. I think Dynamite is a very obvious shot. I believe it was banned in the previous one, just trying to avoid any of those teams ending up with those players, with those brawlers rather. But I think we'll be figuring it out in just a minute as the draft should be about to finalize. But man, we've seen some very interesting things already. And I believe we might actually be able to see some information on No. the screens. The players are swapping Igen. back to their original position. It's gonna be time to get into Gyerünk. the draft. Here we go. The bans. Jackie. Igen, azok ugyanazok maradnak. Ja nem, nem ugyanazok. Mr. P ban and Dynamite ban. Nita, Clash. Trying to eradicate that particular brawler. We've got the look Spike. again. Nita. We haven't seen Nita for the longest time. Guille going to be on that particular brawler. Barley as well. Grom yet again. Szerintem talán ez volt az utolsó, nem tudom. Bull, Let's see how they fare. meg Nita. Lumid. Wild stuff around. Nyugi, még Dandor, holnap is lesz verseny. Alright, well. És még azt holnap is tudsz pontot szerezni. Még holnap is tudsz pontot szerezni, Nyugi. És ugye az SK megy 1-0-ra, és BO3. Szóval ez megnyerik, akkor nyert az SK. Bolya lerombolja a bokrot a Bull, nem? Well, Motives to the great spot here. I do like where he's leading with this. Needs better comes out. Bull az egész jól tolja itt most. Bruce, we've been seeing Goldot, Star Points-ot, tokent, ilyeneket. Alright, 7 gems already on the side of Clash and 8 has been picked. They're getting dangerously close to a countdown, but they do get shut down. Fortunately for them, they survive off with Szép. players
Bullnál vannak a gemek. Egy kompetitív versenyt is itt kell látni egyébként. Így van, ezt a holnapi versenyen lehet folytatni, úgyhogy állom. Szép volt Záci mindenkiestől. Hát igen, mi nekünk semmit nem lehet szerezni már pluszba, akiknek megvan minden. Nice. Well, SK got a time now to respond. They know they're up against now. They've got to handle Motep. Motep is getting into a really good position in the corners here and is a big problem. Aha, azért elmondom. Tegnap probléma volt az oldallal, és ma azért lehet ilyen sok pontot kapni, mert tegnap egy csomó mindenki nem kapta meg a pontokat. Ja, amúgy a bull egész jól működik egyébként. Nézzétek meg, hogy visszatartja őket. Nézzétek meg, közben itt szerzem az infókat a eSport Brawl Stars-nak az Twitterjéről. Csak nézzük, hogy tolja az a bullot oldalt. Úgy visszatartja. Hogy csak na! Uah. Nagyon fura ez a meccs amúgy. Na, visszaállt a The VR-nak a csatornája. Fönn vannak a videók is, let's go. Let's go. És nem voltam pár napig, és egy csomó videót felcsöltöttek, majd lesz mit nézni legalább. Most viszont nagyon visszaragadott az AQM, nagyon szépen visszahozták egyébként. Holnap fánkül lesz a verseny, nem tudom, még. Gyerünk AQM, azért nektek is szurkolok. Nice. Szép. Hol vannak a gemek? Annyi ilyen info van aki ez, hogy alig látni egyébként, hogy mi történik. És túl lehet tenni az AP-val. 6 gemjük van csak. De nem elég. Az nem elég. Hát meghalt a bull és nem tudta jól visszatartani őket. Nagyon szép bull. Jaja, a Gillianél van, ez jó az SK-nek. Juckó Csuszika az a neve a srácnak. Szép, ez beúszta az SK. Ezt kezd németek, nem? Na gyerünk. Lesz a harmadik meccs. Igen, amúgy a SK ezt megnyeri, akkor ők nyertek a Chaos Kupán. És that's it. És az SK-nél 0 gem van, vagy 1 gem van most nagyon. Amíg nem hal meg az a bull, addig nagyon jó a csapatnak. Amint tudom, igen, de mondom, egy live korán lesz holnap, egy meg később. Mi történik? Elnézek a chatre, azt már az AC Milan kerestem az összes gem. Ja, mondjuk eddig is náluk volt több. Na gyerünk. Hát, szajrá SK. És a Spike-nál van mindegyik. Szép volt. De legalább izgalmas. 1-1. 1-1. Na, de egy a döntő és BO3 mondjuk ez káosz, tehát hogy szerintem fölösleges lenne valószínűleg tovább húzni, azért nem nyomták tovább.
Szia Tom, ciao ciao. Yeah, you know, on paper it seems like it's just such a bad pick and gem grab, but in practice, when your opponents also have those bad picks, somehow Motep made it look Amúgy tényleg a bull az nagyon MVP volt egyébként. Nagyon MVP volt. Szép. Nekem is megvan az 5K. Ma nagyon sok pontot lehetett szerezni. Alright, looking at the gem counts on both sides. Ace and then Clash higher, but they did get their counters interrupted on both sides quite a bit, explaining those Szép volt amúgy az AC Milan Clash-től. Hát ők, szerintem már nem is ők nyerik meg az AC Milan Clash, az a bekötött szemes alakítás az nagyon komoly volt. Mindjárt jövök egy pillanat. This challenge applies to both teams, and they are doing that now. SK will see what they are left with as now the draft commences. Yeah, final draft of the day. Na, As we are heading come on. our final set of the Chaos Cup. Both teams are going to be looking at the worst brawlers they can think of, the worst synergy between them, and try to counter their own comps. Na nézzük csak. Our final map is Knockout! in knockout. És ez a map volt is ma már. Gyerünk, a kérdésekre válaszoljatok, az ér a legtöbbet. Milyen jól néz ki így 3D-ben amúgy? What a beautiful word to describe it, Art. And the draft is going strong on both sides as they're looking for opportunities to really mess with their opponents, make them play brawlers that they might not be comfortable with in generals that Na nézzük, ez lesz az utolsó szett. any sort of practice with. This is the thing, but again, you know, SK up to that last set, realizing that we've got to actually think even more through this draft process, and it's very amusing actually for us to be able to witness because we place the players so far out of their comfort zone. We're starting to see brawlers start to shine that they just hadn't considered still could shine under the right circumstances. Look at how Nekem is tetszik a Chaos Cup pin. Szerintem az a legjobb. Meg a alvós. I mean, they want to win, and they definitely are giving themselves everything they Kíváncsi vagyok, mi lesz. De azért mutathatnák, hogy a játékon belüli picket legalább. Ja, a patika nem lenne rossz amúgy. Let's see. Aceman Clash again had their moments in Brawl where they didn't quite land it, and SK capitalized on it. Definitely a lot of excitement. All sides. They got the draft blocked in, Teddy. We're about to see it. Everyone, careful, guys. Careful. Pontosan. No. De miért fogta a vizet úgy a kezébe, hogy... Igen. Edgar, Sandy Ems, de tudják amúgy, mert ők választották. Az az nem annyira rossz. Hát igen, mondjuk nem annyira jó a Edgar close range-es brawler. Ez fura. Fura, nagyon fura mind a két kom, nagyon fura. Róza. Róza. Szép volt Edgar.
Ó, nagy... Belaggolt, lol. Edgar OP. Lol. SK. Lehozzák, ezt mondom. Lehozzák, ezt mondom én. Kapja a Surge. Róza is kapja. Ó, nagyon szép, ez megnyerte az SK ezt a szettet legalábbis. Úristen, double kill a végén. Egy meccs is megnyertünk. Ezek a kompok, ezek nagyon rosszak amúgy. And that is where we were yesterday in the MSI. We see it again in the Chaos Cup. If today has been anything to go by, it is a very common scoreline, it seems, when we bring the Chaos to the Cup, Teddy. Absolutely. Baby, bye-bye. Trying to slowly farm up his super, does have it now. Let's see how he decides to spend it, as Kyodok surely is far away from having any supers that would have potentially enabled him to escape a jump in from Semantic. So far, very passive approach, but it makes sense. Nagyon passzívan játszanak. Nem rossz, csak furcsák. Hát jók sem. De így legalább mind a két csapatnak rossz, úgyhogy... Nem tudom, hogy lesz a kérdés. Szerintem már nem lesz kérdés. De holnap lesz egy teljes nap, ahol még tudtok szavazgatni. Gyerünk, Edgar. Kapja. Gyerünk! Ó, még egyet nyerni kell, még egyet nyerniük kell, még egyet a setben, és megnyert az SK akkor az egészet. Gyerünk. Gyerünk, SK, hajrá. Sandstorm is placed down, VTZM is already going down. It's all up to Motive and Kyodog to make the magic happen. But they will 3v2. Nem fogja tudni behúzni az AQM-esek. SK behúzta. Ott is van. Chaos Cupot megnyerték, nagyon szép. Warrior megmondta. Tegnap másodikak lettem meg első. Hol a konfetti? Pedro. Odaadta a sapien. Szép volt. Mekkora nagy kivetítők vannak ott föl, ezt nem is láttuk eddig. Hol a konfetti? Mennyi pénzt nyernek? Amúgy mennyit nyernek? Aj, 489 ponton van a kis izében. SK Gaming in the house. Szép volt. Na, hol van? Hol van a konfetti? Kózgíle. Na, ott van, mennyit nyernek?
lovely to see them embrace that. Thought through thick and thin and Mi nincs, nem is nyernek pénzt? What? Annyi vagy winner, és oda van írva a nevük. finals against all those odds. A blind Vissza lehet majd nézni, igen, It igen. was a 2 versus 3 from the majority of their series, so we must congratulate them also, of course. Yeah, absolutely. So in every single team that competed today and yesterday, that was an amazing weekend of Brawl Stars. There's more to come, guys. There's more to come. But yeah, what a way to end the day here with SK Gaming making it work in the end. Ennyi? Nem kapnak 150 000 dollár? Az szerintem az összdíjazás. In this chaotic setting, they still managed to make it work. Megnézem. Well, SK, as we know, Beleértem, igen, de az összességében nyernek annyit. Szerintem nem nyernek annyit. to Banks to see what they've got to say for themselves. Thank you so much, Ark. I'm joined by the coach, Pedro. How's it going? First of all, I have to ask you, what was the hardest challenge for your team? Obviously was that we couldn't prepare at all. I think that we are a team that we Nem really tudta focus on gyakorolni. the prep part of the competition. So we worked really hard before the matches, and today we couldn't do anything obviously. So today a big shout out to my players. We didn't have anything prepared. We were all the time improvising, and they did insane. So yeah. Yeah, they did incredibly well. I mean, how's it been playing at a LAN event now? I mean, you haven't really had a chance to do it at all this year. And how has it affected your guys' performance? Yeah, it's insane. For sure, it's insane. We miss it for a long Tenapi time. volt? But Mindjárt nézem a some players that Twittert. come up in the lands, everyone got weaker, but all of them are insane. Two of them have a lot of experience, probably two of the more experienced players in Brawl Stars. And Simante performing really good on LAN events, so for us, LAN is +2, I would say. I think LAN is the best thing. You absorb all the energy and it clearly shows in the way that your players perform. So is there anything that you would like to say to your fans who've supported you all the way up to this point and for the rest of the season? Yeah, we really felt the support from all the people here today and yesterday a lot. We really appreciate it. Igen. Also in social media and in the stream. So yeah, thank you very much for. Annyi van 150 000 dollár, de az összesen vagy... Give another huge round of applause for your winners of the Chaos Cup, SK Gaming. Mennyit nyernek? Az Sárkány Császár, azt a régi nézők tudják, az egyik moderátoron a Sárkány Császár. So far now, I have to say thank you so much for joining us for the Chaos Cup. You guys have all been incredible, and thank you so much for everyone at home for watching, for everyone who's taking part in the polls, and everyone here at DreamHack Summer. Thank you to the casters, to Ark, Teddy, and Trav for your incredible performances, and ESL production, and all the production that is here for really putting on such a spectacle, and for really working tirelessly to create such an amazing show for everyone. Please do not forget that we have our final day at DreamHack tomorrow, and it is going to be the Móri tisztítás, szerintem tisztítás nem kell, elvenni azért nem fogom, de meglátjuk. coming in to really compete from the European region. So I can't wait to see it. My name is Banks, and I'll see you then. Ennyi volt. Nem tudjuk meg melyik nyernek. De volt ilyen ezek amik az elején voltak és lemaradtam róla. Hát ez kár. Viszont srácok, úgy döntöttem végül, hogy most nem hogy már ilyen hosszúra húzódott, ezért nem folytatom most már a streamet ma. Ugyanis apák napja van, és még megyek apummal találkozni, és nem volt rá lehetőségem. Úgyhogy holnap reggel korán tolok egy streamet, egy rövidet. Mondom, ha minden jól megy, akkor talán 3 stream is lesz. Holnap. Mindig 5 óra előtt. Ja, ha minden igaz. De szerintem nem fér bele. Szintén szólva ennyi. Már 4 óránként lehet ugye értesítést küldeni. Nem, 3 nem fog beleférni. Szóval lesz egy Minecraft, meg lesz egy Brawl Stars, szóval letoljuk a challenge-ot. Úgyhogy ez lesz. Nyomunk egy raidet, de még lesz holnap Brawl Stars, úgyhogy akinek megígértem, hogy bejelölöm, nem emlékszem, őt be fogom jelölni holnap, jó? Na, úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, srácok, lányok. Andi az átküldelek titeket, legyetek jók, és akkor holnap találkozunk.
guys. Boldog apák napját mindenkinek. Lejátékuk, és holnap is még lesz a verseny. Ciao, ciao.